Köszönöm. Ott rakhatunk, hogy lementünk a... Na ezt mondtam, hogy ezt egyszer majd meg akarom nézni. Ez mi? Tudom, kecskét. Mi? Kurva jó, hogy... Imádom, hogy úgy kezdődik a minden epizód, hogy ott vannak az emberek, akikkel eddig találkoztunk, meg hogy milyen viszonyban vagyunk vele, ilyen kis izének, tudod, amúgy nincsenek itt igazából, csak így találkoztunk, meg hogy milyen viszonyban, csak így halljuk az ő dolgaikat, hogy nem igen, tudom. Igen. És nekem ez nagyon tetszik. Esetleg, hogy egy távirányítót megtalálsz, csak nem lenne rossz. Igen. Köszi. But you do realize our mother will have to accept the consequences of her acts. I hope that your search will prove successful and bring Sarah back to us. I'll be leaving now because whatever it is you're up to, I do not. Since then, we have become one and the same. We have officially arranged the identity of my sister Emma, Emily Hillsborough, the woman with two faces. Everyone seems to be a little unnecessarily heated. Don't forget where you are, please. Egyre többen vagyunk. Na 3 könyvet tudunk elolvasni. Ezekből még kellenek, szóval azokat nem tudjuk, szóval ilyeneket fogunk most. Hát nem tudom mi az a lingó valami, de olyat olvasunk. Ennyi ez. Logika, megint azt ne. Logika vagy pszichológia, melyik ennyi? Az. Mi? Melyik? Jó lehet. Pszichológia? Kíváncsiak, hogy kikapott rajta minket. Cipő alapján nem tudom megmondani, nekem egy izének tűnt, ilyen Jánosnak, aki így mozgott mászkál, nem? De a kripta? Mesélj a kriptából. Na, francia csávod, a kis minket. Ja, nem. The conference is about to start any minute. This is not the time to be. What's going on? I don't know exactly, Mr. President. I was looking for my mother and I came upon this body. My God. You don't think Sarah did it, do you? Ne? Ja. Nem. Hát nem tudom, hogy kitette. Erre hogy válaszoljak amúgy? Mármint, hogy melyik amit akarok mondani? Tehát, hogy... No. No? No, I don't think so. Why would she have attacked a servant? If no one saw you, I'd advise you not to get involved, so that no one will accuse you of the murder. Doc, the conference is starting. Time is of the essence. Sort this out and join us as quickly as you can in the conference room. Everyone will be expecting. Mr. President, this is not really the right time. I didn't come for that. Your mother's seat cannot remain vacant. You must replace her while she's still missing. Your mother and I will just support Mortar on this project. I don't know what the subject is, but the future of our country depends on it. Given the importance of all this to Mortar, he won't let the conference begin without you. So if you don't want more servants coming looking for you, I'd advise you to join us quickly and to put a brave face on it. The best favor you can do for yourself, Louis, and Sarah, is to come and support Mortimer's project at the conference. Okay, you can count on me, no? Igen, Don't igen. worry. You can count on me, Mr. President. I shall help you with Mortimer's project as soon as I've finished up here. Good. Sarah will be paid. I'll stall them while you're on your way, but make haste. I'm going. Don't be long. Tell them that I'm on my way.
Ez a fura, hogy hirtelen megjelent egy ideig. Ja, szerintem is. Leftover food. Not exactly fresh. Someone's made a fire here. And the ashes are still warm. If you're the one who did it, couldn't have been easier than one point. Szerintem a szolgák közben kereshetik a mutériát. This is just mystery. Nem? You waste so much time getting out of Lord Itt Mortimer's... bújtátott az anyja, csak egy szolgál talált szerintem, és kinyílt a szolgál. From the looks of it, you couldn't have been someone's made a fire here. And the ashes are still warm. You're the one who did it. Couldn't have been easier than one point. Hát ja, nehéz lett egy kézzel ezt megcsinálni. Azt az ötös jön az imád. Nézzük meg a testet. He's dead. What's been going on here? He smashed on the back of his head with something. Slowly bled to death. That isn't what killed him. It broke his neck. Ez az anyakát. Megnézem a maszk alatt, mi van, vagy ezt nem szabad? See what secrets hidden under these masks. His face doesn't ring a bell. I'm a bit disappointed. I would have expected more from Lord Mortimer. Mother, this is your duty. The situation is getting worse. Ha eltett a nyakád, akkor nem hiszem, hogy van jó, hogy szörnynek is lehet tenni. Egyem egy nyakat. Az kell egy kérdés, nem tudom. Olyan. Ha csak nem úgy esett el, vagy nem tudom. Eltörjön a nyaka. Hát igen. Úgy volt csengő. Menni kell. Mindent megnéztem, amit tudtam. Mindig a kardon, nem? El tudjuk szerintem? Próbáljuk meg. Nem tudok átmenni. Nem tudjuk. Nem. Ez így marad. Jó, mindent ott. Nem tudom. És ebből húzták ki. Hát, If you drink, I think give you a little boost. mindent oda. Aha. A szálba. Igen. Benyom. Oké. Ez mi? Ja, ide leülhetek. Csak úgy. Erre mi van? Erre még nem voltam. Azaz. Na, van. Ezért. Left keyem is, meg right keyem is. Na. Fasz. Jó. Jó dolgokat kapok.
Érdekes, Washington azt mondta, menjek onnan, nem? Mi? Hát Igen. Washington azt mondta, hogy menjek onnan. Igen, szerintem Washingtonnak, hogy ő volt ott hirtelen. Igen. Ez most furi. Ja. Na, Mizu? Mr. Boucher, you are expected at the conference. Please take the door to the left to join the guests. Ja. Ő akar azért állítani, hogy ne tudja elhaszkod minden. Igen. Meg a túloldalról is van ilyen bejárat. Na nézzük. Ez a játék amúgy, de nekem tetszik. Nekem is. Az igen? Hát ez ilyen inszektás tudom. Én hiszem, hogy a formára jobban kopik ez a fehér festék, az öregről. Igen. Szegény Peru egyedül van, a nőverő. Louis, I've been expecting you. Thank you for joining us. We are about to begin our conference. Let me explain what is at stake. Thank you kindly. But what do you expect of me exactly? My mother's the one who's supposed to attend, not me. That is indeed what was initially intended. Unfortunately, she still hasn't been found, and my guests can't stay here indefinitely. The conference must begin, and it would be truly beneficial to the Order to join in the project. Consequently, I would like you to replace her during her absence. What is at stake here is of the utmost importance. It's important that the French Order gets their say. And should you need any advice, don't worry. You are not alone, Louis. Very well. Can you give me a brief explanation of the aim of it all? Of course, Louis, I was coming to that. The aim of these meetings is to bring together the most influential people in order to think together about the future. But Illuminati. Of the world, Louis. Our desire is to steer the destiny of our respective countries for the good of all, and to no longer suffer the random hazards of history. Okay. in concrete terms, how do you organize your discussions? A conference is always organized the same that. way. There are two masters of ceremony who determine an important subject. You and Sir Gregory, I presume. Exactly. We shall be the masters of ceremony. It was our obligation to each bring to the table several guests in order to debate a subject. Once the debate is closed, a decision will be made by the vote of all the participants. By a unanimous vote. If the project is not agreed on by all, then it will be rejected. And neither of the two masters of ceremony have the right to vote. It's up to the guests alone to decide. Okay. In other words, us. Gregory and myself only the vote twins. Finally, if the project is validated, each guest goes home and starts working to make it happen. It can take years. How long have you been at it? Oh, this tradition has more or less always existed, really. It has continued from generation to generation. Do you often hold this kind of society dinner? In general, once a year, but in actual fact it tends to be events that dictate our gatherings. Can you give me an example of an event that was decided here before being implemented in the outside world? Well, take the French Revolution. It was decided right here 2 years before its implementation in France. Concerning the case of the French Revolution, I wasn't invited. But as far as the American Revolution is concerned, Louis, I can testify that we planned it 5 years before implementing it, for example. Az igen. You, let me keep you. I would like to let you in on a secret before we begin, because I'm going to need your assistance. You see, the project I'm going to present concerns the territory of Louisiana in North America. It's currently Spanish territory, and
I'm going to make the proposition to the Assembly for it to become French. My idea is to increase the territory of the United States. The first stone of this vast project consists of getting Spain to cede Louisiana to France. Once it becomes French, France will hand it over to the United States, which will then allow them to double the size of their territory. And that's where you come in. France and the United States, hand in hand, two democracies illuminating the world. Mi legyen? Hú, nem tudom. Hát kérdezzük meg, hogy milyen régóta megy ez a projekt, hogy Why spread it over 2 phases? Why not announce the overall project immediately? Unfortunately, if Spain were to hear that the intention of all this is to allow the United States to grow, they would never sign. Manuel Bedoya is perfectly aware of President Washington's appetite. If the United States took Louisiana, Andre would know full well that he will have lost the entire North American continent. Things must take place in several stages. Otherwise, change will be too brutal, and he will have no choice but to reject the government. Take a look at them. Apart from President Washington, they all belong to monarchies. Do you really think they won't resist? Of course they'll fight, fearful as they are of losing their precious privileges. But the world needs visionaries, like you, like your mother. It's a pity Sarah isn't here to see it. She only knew about a tiny part of it. I hope I can count on you, Louis. It's time to start now. I must ask you to... Ez a baj, nem ismerem a nyelvtörténelmet, de az a hely a Louisiana, vagy mi az Amerika, nem? Mert hogy az USA, nem? Szerintem igen. Tehát, hogy ha most adjuk a franciáknak, és később megkapják a amerikaiak, akkor az úgy van, ahogy volt, nem? Én nem tudom, hogy ez tényleg így volt-e. Én nem ismerem, én sem. Csak a Civil War. Ja. De azt tudom, hogy volt ami uniós cuccol, de nem látom. The honor is ours, my lord. As per our customs, here we are all together to discuss the face of tomorrow's world. Even though there may be certain tensions between our nations, I must ask you to keep an open mind. As Sarah de Bechet is unable to welcome us, please welcome you. Igazából nézzének, itt az a baj, hogy egy csomó nem, ugye dőlnek meg a monarchiát, viszont már a demokrácia is időre, szóval... I hope he'll be more effective than his mother regarding the protection of the King of France. The order has proved particularly inefficient. Come, Manuel, you're not going to spoil our visit. The Order's mission was not to protect King Louis XVI, as far as I am aware. We are talking about the King of Divine Blood, for goodness sake. It seemed obvious to me he needed protecting. If the Golden Order wants to pride itself on being an influential organization, it should have kept him alive. Melyik legyen? Give them for the welcome, szerintem. Most nem fogom izé. Thank you all. I am honored to be among you today. I will strive to represent the interests of the Order as best I can. Perhaps we may begin, Lord Mortimer. Sir, I have a dream that our nations will continue to support each other, more now than ever before. Dream that, for the sake of common good, we will do what it takes to ensure stability in the modern world. I have a dream that we shall lead by example and ensure that the American territory may remain in peace. Thank you for the thought, Lord Mortimer. But I don't see where you're leading. I'm coming to it, Mr. President. I need not remind you that North America is currently divided between the United States and the East Coast and Spain, which occupies the remaining 2/3 of the continent.
Well, I propose that Spain cede the central continent to France, namely all of Louisiana. Louisiana? But, well, it is not for sale. Lord Mortimer, I sincerely hope I have not come all this way just to hear you ramble on about what Spain should and should not do. When we went to all the trouble of gaining the territory a few years ago, it was not just to lose it today. Have I made myself clear? What did I tell you? You speak of union, and yet here you are, about to tear us apart. Duke Manuel, I perfectly understand. But rest assured, you will soon adore my proposition. You shall see. Well, since you give me the choice, my good fellow, allow me to doubt it. However, I am impatient to hear what Spain could possibly gain from the sale of Louisiana. I never spoke of a sale, my good fellow. What? I do not understand. There is one more territory left to conquer, if I'm not mistaken, in the northwest. It is, of course, occupied by your notorious Indians, but... We shall soon be rid of the savages, so that is not the question. Bevédjem az indiánokat, vagy ne? Bevitték őket? Hát annó nem hiszem. Védj be őket. Dude, these savages, as you call them, were there before you. They were on their homeland. As much as the black people of Africa, Monsieur de Richet. That does not stop your dear France from massacring them and sending them like cattle to Mr. Washington's cotton plantations to provide him with cheap labor. So you keep your morals to yourself, if you please. Az igaz, a Washington az I would izé not volt. like to be associated with that. The subject of black slaves in the United States of America is a complex subject, which we shall resolve at a future date. Szóval a Washingtonnak volt rabszolgája. Mutasságot mondom, de még merőben van, Lincoln után mondták abszolút. Persze, persze. Akkor vidd dem el, akkor meg ezért jó. Akkor meg a monarchia jó. Kurva anyukat. De Filthy Swine, ez nem tudom, még challenge him. Filthy Swine. Melyik legyen? Challenge. Mi? Ez? Nem, a Filthy Swine volt. It obviously doesn't stop you from seeking the light. Not in the least. Do not imagine I have anything against the American Indians or the blacks. That is not the question. Business is business. It is the natural order of things, Monsieur de Richet. There have always been men who govern other men. That is simply the way it is. And it might as well be the likes of you who rule. Is that right? But of course. Come now, my friend. Let us not digress. Anyway, these primitive people have no souls. We bring the good word to them to save them. You'll see. Colonization brings with it many benefits, too. Excuse me, if you don't mind, Your Eminence, I shall continue. Duke Manuel, I believe that Spain should cede Louisiana to France free of charge. This is utterly grotesque, Lord Mortimer. What a strange example to set for your young protégé. Isn't that so, Monsieur de Richet? Do you understand anything of this proposition? Fú, baszki. Mi? Egyiket se lehet? Tudnám, csak nem tudom, hogy mit mondjak, mert nem értem. British. Mi? Megvédelek a britisektől? Azt mondjam? Maybe. Ja, ez a politikai cucc, szóval... Ja. We're neighbors, Manuel. Remember, your main rival in Europe is more likely to be England, who is plowing the seas right at their coastline. Hand over Louisiana to France and make her a prime ally. Come, Louis. Spain and Great Britain are already allies and have nothing to gain by breaking their alliance. Even if I do agree, Duchess, the omnipresence of the English fleet in Atlantic waters does not particularly please me. I'm not saying.
I find your project mostly disfavors me. I thought you were my friend. And I am, Mr. That is why I'm doing everything in my power to calm your expansionist No, flow. itt azért jó lenne, ha magyar lenne. Should persuade you. Nem? Hát, amúgy, ha magyar lenne, akkor sem érteném. Amúgy nagyjából értem, tehát, hogy oda akarják adni egy területet a franciáknak, csak úgy, csak hogy nem érti senki se, hogy ez miért. Konkrétan olyat, ami Igen, ami amerikai terület. És az a baj, hogy ugye már Mortimer az elmondta, hogy azt akarja, hogy utána az amerikaiaknak adni, csak nem tudja azt csinálni, hogy a spanyoloktól odaadja az amerikaiaknak, mert akkor még nagyobb felháborodás lenne, hanem odaadja a franciáknak, és 2 év múlva pedig az amerikaiaknak. Csak most Washington se ért, hogy mi a faszról. Elállunk a celt mellett, meg a spanyoloktól el kell venni, ez tény. Franciákat úgyis. You would needlessly lose most of your troops. It would weaken you. And De voltak francia területek, hogy Észak-Amerikában, nem? Ezért hívják New Orleans-nak a I am protecting you from yourself. Nem tudom. Én most azt nem tudom. I understand. But with friends like you, sir, I suddenly don't need any more enemies. I hope you know what you're doing. Oh, yeah. Am I imagining things, or does it look like Washington isn't aware of Mortimer's plan? Igen. Not to put too fine a point on it, Lord Mortimer, but I doubt the Holy See would be in favor of capital Louisiana being handed over to secular revolutionaries and kingpins. I should think Monsieur de Richet has an opinion on this subject, does he not? On the maps of Italy I saw in Mortimer's secret study, he had anticipated movements of troops across Italy. I wouldn't be surprised if he's planning an invasion of Italy by France. And if I push the notion a bit further, I can well imagine that Bonaparte's cannons, financed by order, will be used for that purpose. The noose is tightening around poor Piaggi's neck without him even realizing it. I don't know if I'm the best person to speak about that, Your Eminence. Italit be lehetne izélni, etikett. Toljuk? Ja. Well, I think that the French army will enter Italy, and that the Vatican will do whatever France demands of it, if the Vatican wants to retain its place. You are joking, I hope. Lord Mortimer, I did not come here to listen to such nonsense. What makes you think that, Monsieur de Richet? Well, Monsieur Bonaparte, here present, has ordered a large number of cannons, and I wouldn't be surprised if they were being used to keep Italy under control. Come, sir. What a strange idea. I have enough on my plate with issues in Corsica. If you say so. You see, But Corsica is not where the cannons are to be delivered, is it? Aye, but... Louis, you are quick-witted. I like you. You seem to be overlooking something, Monsieur le Français. I also have rivals who would be only too pleased to demonstrate the full extent of their fervor by defending the Vatican. Mi auguro che insegnerete l'educazione a questo giovanotto presuntuoso. Amit mondott. I hope that you will teach this pretentious young man some manners, Sir Gregory. It looks like I won't be just making friends here. In any case, my lord, I doubt the English crown will agree. Ik wist zich alleen en Emily niet present with this as I are accepted. I assure you, Emily, the Prussian will never accept this agreement. Volney looks like he's set on ruining Mortimer's plan. Duchess, I am persuaded that we shall find common ground. That's enough, William. These are great times. We don't care about the fate of Louisiana.
That worthless expanse of putrid swamps interests no one but yourself. Speak for yourself, my friend. Hold on there, Mr. Boyle, Chicago. Lower the volume. Let's sit regularly. Hold the door and now Volvo? Mortimer's adversaries are ready to tear each other to pieces. He takes a malicious pleasure watching it happen. How dare Gentlemen, let us try to remain calm. There you are, William. See where your projects have taken us, as per usual. Chaos! That's it. I'm tired. We shall continue this discussion tomorrow, but please be aware that your project will never be ratified. Those who are opposed to this project, follow me. Are you coming with us, Monsieur Delicious? Come, I think we would rather stay. Wouldn't you, really? Oj, hát a izékkel maradjunk, nem? Hogy új, nagyon sokan vannak. Vele beszéltünk, nem? Aha. A Louisiana. Hát, szerintem az a baj, hogy most két csapat van. Egy, akik nem akarják, nem? Igen. Másik meg akik akarják, hogy Louisiana-t a franciák Igen. kapják a spanyoloktól. Igen. És utána Amerikának adni. Igen. Hát figyelj, más... Szerintem legyünk is azon oldalon, hogy Louisiana-t kapják a franciák, és képzelünk adni. Mortimerre beszélünk? Vagy mi? Vagy ez most... Hát, hogy ez konkrét, hogy melyik oldalt választod. Hát itt csak azt írja, stay assist to Mortimer, vagy leave to assist Horn. Hát szerintem Mortimer. As for me, I think I shall remain with Lord Mortimer, Sir Gregory. You are committing a grave error. Time will tell. Okay. Ez így is volt, ugye azért rakták, álmában hallott, hogy ezért rakták az ennőszobájába, hát a megtalál valami nyomot. My friend, I would like to thank you for staying. Good God, William. What is this I hear about you reinforcing military power in Louisiana? I have no interest in having France for a neighbor, and you know that very well. Calm down, George. Louis, explain our plan to Mr. Washington, please. You see, Mr. President, Lord Mortimer anticipates that once France obtains Louisiana, they will cede it to you. What do you mean? To us? The United States? You're right. But President Washington, the United States will double in size. By what miracle have you... You need to expand, George. You and France are two major democracies in one world. It is necessary that you both become superpowers. Are you really going to sponsor democracy throughout the world? Of course, Monsieur Perry. That's why I don't want Spain to get too attached to those weapons. Please continue, Louis. Explain my vision to Mr. President. Szerintem itt most itt a... Meggyőzni tudom, meg logikusan elmondani. Hát, melyik már logikus, az jó? Mr. President, Lord Mortimer intends for you to conquer all the North American continent. He's relying on you to not stop in Louisiana, but to continue to push west. Indeed, it would be dishonest to pretend that this is not my final objective. But why didn't you tell me before? Hát ezt most mit mondjak? Spontanitásért azért, hogy egy lépéssel előbb legyen, vagy ne mondjak semmit?
Inkább csöndben maradnék. Hát, igen. Maradj a csöndben? Pont ennyi. Vagy melyik legyen? Van olyan. Melyik? Pont ennyi. So that Lord Mortimer would appear to be isolated without support. Exactly. You got it. Lord Mortimer retains the advantage by advancing undercover. And for it to work, he needed you to act surprised. William, you haven't changed. Always one step. One step ahead? You're joking. More like 5. On that note, my friends, it's getting late. Mr. President, continue to take offense over my project when we resume the conference in the morning. You do it to a T. And if Sir Gregory has the audacity to send you an emissary to convince you to go against me, do me a favor. String me along if you can. The more they believe we are divided, the more we'll have our hands full. Only too happy to oblige. Now, let us get some rest. Sminkes arcú jön, és azt akarja, hogy mellé álljunk, akkor mondjuk azt, hogy igen. Hát, hogy hazudjunk neki nyugodtan. Mi azt mondták? How can I go help? Tell me all about it. Our adversaries are many, and the closing vote of the conference will soon be upon us. Time is of an essence, so I'll need you to assist me this evening. And how can I help? I need you to go this very evening to persuade Senor Godoy to join us. He is the backbone of Gregory's resistance. Tell him that all the others will follow in such a stampede that Gregory will be able to do nothing but admit defeat. Lord Mortimer, with all due respect, don't you think I'm the last person Godoy wants to talk to? I'm sure you can do it. I believe in you. Lord Mortimer, you're not telling me everything. Let's say I wouldn't disapprove if the Right Honorable, the harmless cleric, Duke Manuel, put you in his bad books. If it could motivate him to declare war on France, it would greatly serve our interests. War? What do you mean? I told you before the conference. The more we distract Spain from the Americas, the less it will have an eye on Louisiana. But all the same, we're talking about a war in Europe. Don't worry. That's why Mr. Bonaparte is with us. I am convinced we'll be perfectly capable of managing the conflict. And Senor Godoy is not a great soldier. He will not commit Spain to a long war that he won't be capable of managing. I'll go straight away. Thank you, my boy. And get some rest afterwards. Big day tomorrow. Ja, akkor azért van, hogy kiszakizza Európában a háborút, nem? Igen. Ezt ő fogja csinálni. És bemennék közébe, így nyomnám a pedált. Nem menek. Nem tudom. Nem tudom megnyomni, nem engedi. Ez a baj, nem termelődnek újra a dolgok, én meg itt nem tudok izélni. Még domálhatok valamiről? Mondom csak annyi lesz, hogy ha még kérdésed van, még kérdés még. Igen. Aren't you afraid our projects from Italy may be discovered before... Oh, please excuse us, but I need to speak with the Lord Mortimer in private. Jó, tehát akkor... What do you want? Tehát akkor tényleg ez volt a tervünk. When am I supposed to vote? The conference resumes tomorrow morning. Which leaves little time for the little favor I spoke to you about. Indeed. I'll go straight away. I'm going to have a word with Duke Manuel. You know him better than I do, I believe. Yes. Avoid any marks of respect and protocol pertaining to his rank. He is not fond of courtly manners. Thank you for the advice, my lord. Tehát I akkor shall be leaving you. nem kell izében filmkodnom a formával, mert nem szereti, hogy fejnik izé. Melyik az a Gordon Manuel? Ja, hát akkor őt kéne meggyőznöm arról, hogy szavazzon erre az egészre. Szerinted jól csináljuk? Jól játszuk a játékot? Hú, hát ezt nagyon nehéz megmondani. Ja, és nekem is. Az a baj, nem ismerem ennyire izét. Hogy hogyan alakultak a dolgok, már nekem ez új. Bár mondjuk, hogyha éjszakra akarnak menni, szerinted izére gondolnak? Nem tudom, hogy most Amerika hogy néz ki.
Ezért 1793-ban. Amit mondtak, hogy még ízés is nálunk, szerintem kisebb dolog. De hogy Nord felé akar menni, akkor ott Kanada? Kanadára gondol, vagy mi? És hogy ott vannak még izék, hogy nem értem nagyon. Kanada felé írták, szerintem ott... még szerintem mondják, hogy meg nem akkor Amerika, mint amire most két. Ott van izék. Akkor már érteném, hogy miért vannak francia-kanadaiak. Igen, de Kanadában is, hogy mondjam, Kanadának is azért ment érte a harcot egy-két izéket. Ugye a kereskedelemben Kanada elég fontos, hogy az útvonalak mindig tudod. Aha. Szállításért, a szörmel, meg mit tudom én, minden szar, tudod. Szóval voltak olyan pontok, amik fontosak voltak Kanada felé, tudod. Mármint egy kanadai oldalról. Értem. Hát figyelj, végül is ez egy olyan játék, ahol hál' is baszol valamit, akkor is megy tovább, tehát hogy a végére fogunk érni majd valamikor. Ezért akartam mondani, hát szerintem még nem akkora Amerika amúgy, mint előtte, vagy nem tudom. Igen. Mármint úgy értve, hogy még nem akarunk most, szerintem meg kisebb. Igen. Igen. Meg ahogy mondják, Amerikának akarja adni Louisiana államot, vagy nem tudom mit, Louisianai részt, de nem tudja, csak úgy mert nagy felháborodás nem. Igen. Ezért kell odaadni a Spanyoloktában most. Ezért kell odaadni a franciáknak, hogy ők majd odaadják Amerikának. Várjál, megnézzük, hogy, mi? Hogy hol van. Louisiana. De amúgy voltak ilyen francia területek, nem? Tehát mondtam a New Orleans is New Orleans, nem? Hát ez eléggé délen van, ez itt Louisiana, látod? És a izéje pedig, fővárosa pedig Lafayette. Szóval valószínűleg, le tudunk menni. Az jó nekem, hogyha nem megyünk? Szerinted? És azon gondolkozom, hogy a szobájában van a csávó. Hát akkor az csak a franciákat lehetnek a Lafayette. Nem? Igen. Miért tudok bemenni izékre? Vagy itt konkrétan olyan, hogy egy kicsit próbál a demokrácia, a monarchia megférni egymás mellett. Nyilván azért gondolj bele, hogy a franciáknak, a vizéknek is, a briteknek, meg most ahogy látod, a spanyoloknak is, persze, hogy ezért fontos van a monarchia, mert találnak egy Európán belül, hogy omlik össze a monarchia. Ez az időszak, amikor minden jobban, nem mindenhol kb. Már leváltották a királyi családokat. Igen. Szóval nézd meg, azt hiszem, sőt, most Franciaországon nem tudom, mert ahogy láttam, és itt vannak most ott is azért, azt hiszem, pont arról beszéltek, hogy ezért ezt kiírták, hogy nem tudom, hogy most ők már leváltották. Igen. Most váltották le ők a királyi családot, nem a franciák. Hát leváltották most. Most lett ott úgymond demokrácia, nem? Igen. Szóval azért van itt Bonaparte, Napóleon, meg hasonló van. Igen. Azért van az a kokárda, a forradalmárok, meg hasonló, szóval megy a Rasmus Rabon. Szóval igen, amúgy most, szerintem ők most szabadultak meg monarchiától, nem? Igen. Szóval nyilván a briteknél, meg a spanyoloknál nyilván azért elég necces, de az nem tudom, hogy akkor oda mit keresik, hogy nincs-e nézeteltérés, mert észreveszed, akkor az a hon, vagy nem tudom ki, francia, nem? És ilyen nemek. I was going to ask you the same question. I wanted to speak Szóval persze, hogy ő is a mellé áll, nem? Szóval... Perhaps he didn't hear you. Did you try entering? No, of course not. It would not be proper, after all. Oh, now wait a minute. Yes, I remember now.
I think I saw him in the garden. In the garden? No, you must be mistaken. I just come from there. I would have seen him. Akivel mi is I akarunk must beszélni. have seen someone else then. Most certainly. Oh well, he's bound to turn up at some point. I'll wait. Gondolom, ő meg azért van itt, hogy ő is meg akar győzni, nem? Nem tudunk elmenni innen, amíg ő itt van. Ide kell bemennem. Ja, várjál, ezt mi szobánkba át tudunk menni szerintem. Mert hátul ki tudunk menni, és még üres volt az a szoba, ami mellettünk volt. Inferno Garganta. The band. Olyan szép, nem? Ide kell menni? Aha. Szerintem, vagy lehet a saját szobámba jöttem. Ugye kiderül. A gyerek nem úgy néz ki, mint a Roberta is hívja. Nekem nem jutott eszembe. De nem? Csak ilyen pajaszabad, így a fején. Nem? Ja, ez nem a mi szobánk. Very lazy king. How ironic having a painting of the Queen of Spain in his room. That is something, that is something. It looks like someone's hidden something on the back of this painting. It's a letter. Of course, it's written in Spanish. Basszony. It reeks of lavender. Well, Superdor. You seem very interested in hiding this letter. Another secret romance, I presume? Le kéne fordítanom, vagy ne költsem el erre a értékes pont. So, let's see what it says. Majd tender bepipott. Igen? Ja, akkor szerelmesek igazából egymásba. Mehetek? Vagy még olvasod? It seems that the Queen is the only one enjoying the Lord Duke's favors. The Queen found out and it caused him dearly. I'll keep it with me. You never know. Ez mondom, titkos vissza? Igen, hát konkrétan a... I love the door. A painting of himself in his room. Now that's not going to help him develop a sense of modesty. Nagyon jó. Nem tudom, hogy ez a formász ki a spanyol... Spanyol duk, nem tudom, az mit jelent. Szerintem igen. Viszont a herceg az nem biztos, hogy úgy herceg, hogy a rokonaidének, hanem mint ízlélik a herceget, meg ilyenek, azok ilyen váromány előzén szív. De hát nemes. Amúgy. Nem? Viszont kavar a királynővel. Igen. És nem tudjuk, hogy a királynőnek ki a férje. Nem tudjuk most, hogy ő milyen herceg. Mondom, hercegi címe van, de érted? Kavarnak, anyjával. Ja, hát legrosszabb esetben meg tudom fenyegetni. Szerintem biztos, hogy meg fog kavarni, hogy ő... It's a crown. Hogy mondtad a játék időben? Sherlock Holmes a crown-nak. Igen. Jó. The real ladies of Hardmode. Although Hardmode is true love, the Queen is his benefactor supporting this one. Charles IV of Spain. Well, there's no chance of the North getting who he owes everything. Brutus and his companions taking an oath to kill Caesar.
Oké. Meg vagyok. Úgy bánom, hogy amikor mondtad, hogy nézem a spanyol hercegnek, nem néztem. Ugye? Én mondtam neked, hogy meg fogod bánni. Erre nem lenne jó kimenni, mert itt van a bolond, nem? Igen, azt a képeket azt Már megnéztem. Ez panaszkodott, hogy azért... Japasz, a képek saját magáról. Nem értette. Át tudok menni a másik szobában mellette? Ez csajnak a szobája, azt hiszem. Ez a papír lesz. Na. Akkor nincs itt az öreg, amint ugye a... Nincs itt, igen. Nincs. Valahol máshol kell legyen. legyen. A forma várjon csak rá nyugodtan. Ja. Hogy bőg. El akartam küldeni kertbe, de nem. Milyen amúgy? Ízik? Tudom. Na jó. Miért még nem láttam? Múltkor tényleg rá nem hallottam. Akkor sem kurva jó. Ja. Belke! Itt kopog. Valószínű, hogy valahol lent lesz. Ja. Nem tudom, mennyire mérgesek a többiek. Fele igen, fele nem. Csak mindenki választasz már. Ha másik oldalra rácsukol. I ask, sir, that is not possible for the moment. Múlt inside. Why do you ask? Sir Gregory's orders, sir. Can you tell me where to find Duke Manuel, please? Alas, I do not know, sir. I can only show you he is not in the small cell. Very well. Thank you. Good evening. Nem akarom elkölteni a pontjaimat erre, leszarom, hogy ki van bent. Amíg nem azért. Emmanuel. Ez nagyon jó. Ugye? Az EU? Aha, biztos vagyok benne. És először azt hittem, hogy Poseidon, de szerintem Zeus. Jegej. Többet tetszik a hely. Igen. Itt van. Ott van. Kenny, nagyon Kenny. Duke Manuel? Well, Monsieur de Richelieu, I was not expecting it. I am not Eddig in itt the mood, vagyok. I warn you. What do you want from me, sir? What do you... Here, Ryan. Hogy miért volt... Most ez conversation. Rally him to Mortimer, remind him of country's common interest. How about yours? Brother is looking for you. Ja, az igaz amúgy. Mi legyen? Miért volt mérges, akkor megérkezett? Kérdezzem meg ezt. Ja, miért is nem? Hát, ha... Oké. Megkérdeztem. I see you're still feeling under pressure. Since your arrival, I've noticed that you've been on the defensive. It seems to me that Monsieur Parure has a knack for getting you back. That is the least you can say. Indeed, I was warned. I knew what to expect. For God's sake, why in the hell did your people execute their king? Have the French gone stark, raving mad? There are nothing but monarchies in power in Europe. Azért csinál, mert a nője. Érted? We shall see. És mi, hogyha a spanyoloknál is megteszik, ahol kinyírják a családot, nem? You certainly do not lack for audacity. Just tell me one thing, monsieur. Why did you side with Mortimer? He's alone, isolated. The United States can do nothing to help you, and France is surrounded by over 10 countries just waiting for the word to pounce. Really, I do not see why you choose Mortimer.
mi jelzik a demokráciás idővel. Mert van egy idő. Jó. De Order Support Morty, már mondjam el neki, hogy benne vagyok ebbe az Orderbe. Az azért az elég netes, nem? Nem muszáj. Na mondhatod egy izét, a Greatest Democracy, de... Etikett és a politika az, ami nem nagyon hat rá. Szóval a politikát nem fogom mondani. Ez biztos, hogy nem. Hát szerintem akkor ezt az okkultus cuccot, vagy because he's going to Bitfall. Jó, akkor Bitfall. Az legyen? Jó, legyen az. Ha az okkultus, nem akarod megmondani neki, hogy a vizet, akkor a holmosat. It's really quite simple. Whose place are you? Who can manage to bring together so many influential figures under the same roof? Technically, Sir Gregory brought more guests than Mortimer. Yes, but in whose name? Who organized the parties, Senator Vidor? Who pays the bills? And you are forgetting something fundamental. Who has the biggest army ratings? Yes. There's no shame in admitting that France is militarily superior to you. That's why you're considering joining forces with other European countries in order to confront us. I agree that Mortimer does have some powerful assets. Tell me, do you really believe Spain has any interest in ceding Louisiana to France? Hát Spanyolország nagyon jó időt kapott a árat a területért, nem? Nem az. Vagy Louisiana több problémát okozhat, mint ami ez jó lehet szerintem. Ez azért nem lehet jó szerintem, mert ingyen akarták odaadni, nem? Aha. Szóval... Definitely. Jó, én azt mondom. The question was to know what Louisiana can be used for. We agree that today all it brings you is death. Every day a few more Spaniards die, far from the business. I cannot deny that Louisiana is a veritable quagmire. You have a point there. Tell me one last thing. Okay. What would I gain from this? Okay. Blackmailing? Hát, vagy azt, hogy Mortimer Grateful, de nem biztos, várjál most csak. Az nem. Elmondjani, hogy amúgy nem is fog veszíteni. Vagy consolidate your position on the court of Spain, nem tudom. Hát egy megszabadulhat Hon, vagy megszabadulhat Hontól, vagy Mortimer Grateful, vagy nem tudom. Óvatosan kell meg az utolsó idő, nem? Igen. Speaking about what he won't lose later. Inkább arról beszél, hogy mit nem veszítene el. Igen, Mortimer Grateful lenne, nem. Mit nem veszítene el, talán a csajról. Mi? Mit nem veszítene el, nem tudom. Az lehet. Szerinted? Toljuk be? Ja, toljuk be. Max. Az baj, hogy parálok, hogy We could do it home. Our two countries will become rivals. We could turn into war. Who knows? It is likely. A war, on our own territories. Do you really see yourself committing the Kingdom of Spain to an armed conflict against France? Can you imagine the financial investment required, not to mention the loss of lives and dishonor at the slightest defeats? Do you see yourself being the man responsible for that? No, but you are the one who's pushing me into it, you damn Frenchman! I'm not pushing you into anything, Well, if you are a man of the future and the prognosis I'm given to believe, you will know how much suffering a war will bring. Fool, give it up. You trump like a rat. Monsieur, I am astounded. I did not think you capable, but you have succeeded. I will be more wary of you next time.
Nonetheless, if you can guarantee Lord Mortimer's support, then yes, Az is jó lett volna. count on my vote when the time comes. However, I expect you to be discreet with regard to my former partners, without which our agreement will become null and void. Of course, my Lord Duke. You can count on me. Lord Mortimer will be delighted to hear the news. I hope you know what you are getting into, Louis. I bid you good luck. Good night, my Lord Duke. See you. Well, that's one thing I know. The only thing left to do is wait for the conference to resume as normal. Ja, el kell menni aludni. Az a feladat. De nézzük meg a izét, nem? Hát, hogy mondjuk van itt valaki még, akivel tudunk beszélni, valami lehetőség, nehogy elszalasszuk szerintem. Menjünk egy kört, mert ugyebár itt, ha jól tudom, akkor lehet, hogy be tudok menni oda, bár szerintem ott is fog állni valaki. Igen. Az a Hölm, az a izés arcú, az, aki elég gecinek tűnik szerintem. Az az arisztokrat, aki nézett Holmet. Helm, nem tudom. Tehát úgy néz ki, hogy ő sokba tart nagyon sok mindenkit. Én azt vettem észre. Mortimernek is megvannak a tervei, meg ilyenek, de annyira nem tűnik rossz figurának így elsőre. Aztán kicsit. Itt a kert. És ki lehet menni a kertbe? Szarsz. Talán van valamit, nem? Megnézhetjük. Most így lehet menni. Fura, hogy ennyire be lehet járni, mert amúgy mindig csak azt jutott, hogy hova menjek. Már itt bemegyünk. Csak azt mutogatja, hogy hova menjek, meg ilyenek, tudod, sose azt, hogy nem merre. Lehet meg kell nézni a kriptát, nem? Hát van valami. Nagyon jó. Szeretem azt az évvizet. Van belőle 2. Eltévedtem. Nem mondd már! Ezt a területen még nem voltam. Hát akkor nem menjünk. Neked van, nem? Mi? Neked van, nem? Aha. Hát. Na. Ja, itt is csak lett volna valaki, ilyen szobor. Semmi titok. Próbáljuk meg, hogy be tudunk-e menni arról az oldalról. Abba a szobába, ahol nem engedtek be, meg bár 2 hely van. Akkor mehetünk a szobánkba szerintem. Ebben nem tudom.
Nem tudok bemenni. Pedig ez az a szoba. Aztán. Nem, ez nem jó. Unlockoljuk. Nagyon jó. Ó, már nagyon sok időnk van ilyen megtölthető szarunk, de soha az életben nem fog megtöltődni. Úgy csak találok kettőt, azt szavasz. Oké. That's me. Nem szólok a formának, hogy hol van. Mi? Nem szólok a formának, hogy hol van a csávó. Nem akarom, hogy mondjuk meggyőzze. Bár amúgy észrevettem, ezért kell egyöntetű szavazás. Nem? Nyuga. Ajaj. Ajaj, jobb meggyőzni. Ajaj. Duchess, you're here. What a charming surprise. I'm beginning to think you can't be without me. You have managed to penetrate my armor, sir. Am I disturbing you, perhaps? Dehogy is. That's not what I said. Either way, you surprised me during the conference. Why is that? Well, you are going to lose. Why stay with Lord Mortimer? I believe he has every chance of winning. My, you are a rash one. However, if ever you want to change Baj, sides, hogy please feel free to let me know. But tell me, angolok, és ők nagyon you didn't come here to try and make me change my mind, did Ne? you? That's the last thing on my mind. Nem hiszem, hogy csak annyira durván meggyőzhető. Hát nem tudom. Hát ne cseréljünk oldalt. Már minden jó alakul, nem? Aha. De mondjam azt, hogy Mortimer mellett vagyok. Hát meg csak, hogy miért kéne, azt kérdezni. Igen. Azt is megkérdezhetjük, hogy miért kéne. Kérdezzük meg szerinted? Kérdezzük meg, de ne cseréljünk oldalt. Do you perhaps know something that I don't? Come on, Emily. It's time you lay your cards on the table. If you know something I don't about Lord Mortimer, now's the time. I don't mean to speak ill of him, but in certain circles, you can't exactly say he has a good reputation. Continue. Well, there have been instances where he has used people, then gotten rid of them once he no longer seemed to need them, really. He makes fine promises, makes you feel valuable, tests you. But beware. I'm worried that something might happen to you. Are you advising me to change sides as a precaution? I'd rather say as a safety measure. Louis, if you trust me, you ought to ask yourself why I have chosen home. You do trust me, don't you? Ne, de csináld azt, hogy elhiggyen, hogy nem bizony, mert lehet hazudni. Manipulálsz. Manipuláljuk szerintem. Nem akarok választani. Hát de most az a kérdés, hogy bízom bennem, vagy nem. És akkor ne bízzak benne, de hogy higgyem el. Te nem bízol benne? Jó, bízhatunk, csak akkor nem akarok. Remélem, hogy ez nem arra megy, hogy oldalt cserélünk hirtelen. Értem, hogy mit mondasz. Jó, hát akkor... Már hát jó, megnyomhatod az igen, mert jó, bízunk, eddig nem hazudott a csaj. Bízhatunk benne, de... Nem, toljuk meg ki ezt. Hát nem, nyomhatod az igen, csak
Csak remélem, hogy nem az lesz, hogy akkor jó, akkor oldalt cseréltem. Érted? Amit mondok? Ja, igen, nem igazad van, hogyha azt mondanám, hogy igen, akkor lehet, hogy oldalt cserélnék. Hogy akkor lehet, hogy... Igen, nem, valószínű, hogy oldalt cserélnék szerintem akkor. Akkor csinálj úgy, hogy no, but makes her believe so. Of course I will. You know you have my full trust. Louis, you're lying. That's not good. Any more of that and I might get upset. Admit, though, that it does make you think. There's still time, you know. Join us before it's too late. Jó, akkor még az előbb lehetett volna bízni a csajba. Maradjunk Mortimer mellett? Maradjunk Mortimer mellett szerintem. És mondjuk is ezt neki? Hello. Nem tudom. Hát, szerintem most oldalt csinálsz, akkor oldalt csinálsz. Aha, én is attól félek. Vagy nem tudom, hogy ilyenkor mi van, hogy még úgy lehet csak amúzni, vagy nem tudom. Unfortunately, my word is my bond. I don't want to leave Lord Mortimer in the lurch. Very well, as you wish. It's up to you to decide. Tell me, are these visits to Mortimer's always so intense? Yes and no. Ezért lehetett volna ilyen bízni a csajba, csak any news of your mother? Well, I should imagine you're still shaking. I promise to shed light on my mother's circumstances as soon as possible. There's not much to shed light on. What your mother did is inexcusable. She won the trust of my sister in order to more easily betray her. She didn't do anything to her. Can we change subject, please? I didn't come here to go through all that again. Of course, it's late. You're right. Megint megy. Bohóc lett a cipóba. Igen, megint megy el a... Egyből. Jó, akkor így is úgy is jár. Amit trippelbe meghalnék a végén. Igen, Okay. My friends, do not worry. I assure you that Lord Mortimer's plan will never see the light of day. I shall deal with informing our allies, but for the time being, we need you to make a stand. What do you think about Monsieur de Richet? I don't know. I feel there's great potential. He looks like he can be trusted. And watches Hillsborough. Why Kurva izé, Napóleon áruló. She's busy. Don't worry about it. Oh, isn't it time to replace her? Not so fast, sir. She is an important figure. I want to have a little more faith in her. What are we going to do about Washington? He will be a hard nut to crack. On our chessboard, he is Mortimer's king. Don't Mr. President only wants one thing. To keep his dear America united. He won't jeopardize everything he has achieved. Ja, tényleg, összekevertem. Mortimer for some time. It won't be easy to bring him around. Do you feel like Mr. Goodall? You haven't said a word. Please excuse me, gentlemen. I feel tired. Oh, I see. I think it is high time you left us then. Now! Jó, akkor meg lett győzve. Meg lett győzve, viszont a csávó észrevette. Igen. Hogy ki akarják futtatni a csajt is. Ja. Hogy ő rossz neki. Igen. Meddig ahogy mondta a csaj, hogy ízébe kell bízni, nem? Igen, én is ezt nézem. De a Mortimerbe bízom. Hogy mondta a csaj? De a Mortimerbe bízom, hol meg a csajt is akarja. Nem? Igen. Ja, de ezt lehet egy sejteni, hogy ők a állományi tanulságban van, nem? Igen. Nem leptem meg, ha valaki megölte volna. Ezért melyiket? Are you there? Nekem most nagyon gyanús volt a csávó, hogy nézett a
Typical. Dukra. There she goes again. What's with this habit of hers of taking off in the middle of the night? Szóval nem lepne meg, hogyha megölné valaki a Duke-ot. Engem sem. Sir, the conference is about to begin. You are expected in the conference room. Tell them I'm coming. Thank you. The game is back on. Miért? Nem tudjuk elkölteni a dolgainkat? Látom. Itt van mindenki. Szerintem a... My friends, Ezért meggyőztük, valahogy kéne utalni arra, hogy a csajt azt onnan át akarják I lenni. understand that I have a few questions to ask. As you know, the final votes will be cast in a few days. This morning's aim is to answer your questions and check the temperature of your respective positions so that we may reach a greater understanding. As always, Lord Mortimer. We parted in perfect disagreement. Where would you like us to take it from? Come, sir. Please let William believe he still has a chance at winning. So, his implications were not panache. And we should report stiff. Oh, let me reassure you, I'm convinced that a good night's sleep is both sound and nice, and that this game will be even more interesting. Therefore, I would like to go around the table in order to hear everyone's first impressions. Well, I am still firmly against it. Even though my choice was count. Against. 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 And you, Lieutenant? Well, you see, it is more complicated than it... Calm. Don't try to impress my guests. Please. They are not your guests. Gregory, anyone under my roof is, by definition, my guest. You included. I would be very grateful if you would let my guests speak. Duke Manuel, you saying you still had some more? Well, you see, the situation has changed since last night. What's going on here, my Lord Duke? You see, I gave it some thought during the night. New arguments have come to light. You mean, Duke Manuel? Sir Gregory, I regret to inform you that Spain will not support you in this operation. I vote for. Moreover, in response to arguments brought to my attention, I declare war on France. What is he doing? If you think France is afraid of you outwin. Over 10 nations rise against you, young man, and you behave like a yapping little dog. When the French army are at your door, my Lord Duke, you will change your tune. Well, as for me, I am for Lord Mortimer's project. Despite the Duchess Hildebauer's overwhelmingly convincing nocturnal attentions. What? So Emily was playing a train to your guest last night? It was nothing more than a friendly little chat, of course. How could it be otherwise? And by the way, remember me to your husband when you see him. And you, President Washington, what is your position? For, of course. Well, that leaves just yourself and Monsieur Peru, Louis. You're all making me sick. Look at yourselves. What? You are pathetic! Have you been drinking or what? There you are, quibbling away. This, Madame Duchess, that. You know very well that we're nothing but puppets on a damn string. Let's end this charade. It's over. Jacques. My lord, thank you for everything you've done for me over the years. But it didn't come for free. And now I see the price is too high to pay. I'll stop. Come, Jack, we'll talk it over. No, I'm finished. I want my freedom back, my lord. I shall no longer work for you. Hát persze. Interjúja, vagy... Igen, közben lépünk. To rescind. Just can't help it, can you? Stop trying to play the hero, man. Baszki, semmi nincs. Mi? Okay. He doesn't deserve that. I'm going to have him. He's not going to kill anyone.
Legyen ez. Várjál, meg kell nézni, hogy ki ez. Peru. Ja, a pszichológia az hat rá. Jó. De a questioning az nem. Tehát ez pszichológia, nem? Aha. Monsieur, I know I don't really know you, but you seem like a decent person. I have done so many horrible things. You blame yourself, I can see that. Everything's not lost. I don't want to do bad things anymore. You can take control of yourself again. You can fix whatever it is you've done. Do you really believe that? Of course, Jack. You'll have all the time you need. Legyen aztán tudod, vagy a... Nem tudok nyomni ilyeneket. Mindegyiket elköltöttük cuccokat, csak azt tudom, hogy Paul can protect him, the order can protect him. Order... Nyomjuk azt? Aha. I'm sure we can find a solution. The Golden Order can look after you, for example. My boy, you just don't understand. Hát ja. Ez azért van, mert tök mindegy, mit csináltunk volna, nem tudtuk nyomni egyik időt se. Lehet, hogy csak holmok mondtuk volna, akkor sikerült volna. Holm. Az igen mennyi? Hát nem. Hú. Szerintem, hogyha másik irányba menjünk, akkor Napóleont kellett volna meggyőzni szerintem. És ugyanez lett volna szerintem ugyanígy. Hát, nem tudtuk megmenteni, nem. Nem volt elég bizony aztán. Nem tudom, hogy sikerült volna. El lehetett volna menteni. Mi? Nem tudom, hogy a holmos idővel. Az a baj, hogy nagyon rövidre zárja a dolgokat, tehát hogy így... Nem? Igen. Igen, hát elbasztuk, nem baj. Van ez így. Hát igen, az játék nagyon nehéz, nem tud kielégítő téren. Nem. Mármint, hogy... Főleg úgy, hogy a végén kiírja, hogy miket lehet, meg ilyeneket. Hanem tényleg, itt tényleg nagyon figyelni kell mindenre. Oda kell figyelni, igen. is figyelni kell, meg hasonló dolgokban, de itt tényleg... Hát jó, igaz, vannak a személyes, hogy hívják, indítékok, vannak az országnak a cuccai. Igen, már másik meg azt, jó. hogy közben nyomozni is kéne, de csak téved. I don't understand. I spoke to him only recently. Monsieur Perrin has lost his mind. It's obvious. Yet another way for the French to make a spectacle of themselves. Well, once again it has worked. My friends, let us settle down, please. We are all short. Oh. De közben így megy mindig a hol meg bassza meg vissza. You did what you could. Yes, it was very noble. It wasn't your fault. There was nothing else you could have done. I think everyone needs a little rest. Mindenki egyetett azzal, hogy ő nem tett róla. Igen, de amúgy tudjuk, hogy ez kamu. Mármint? Hát tudtunk volna segíteni neki. Ja, igen, de hogy nyilván mindenki úgy gondolja, hogy jó, hát most terültem. Ability. Az még nincs meg. Oké.
Louis, I wanted to talk to you a moment about what has happened. All this is tragic. But I wanted to thank you for doing what you could. I wasn't able to save him. You couldn't be. You mustn't blame yourself. It is not your fault. Aha. Jó, de mi az, amiket... Akkor lehet, hogy te mondtad rossz dolgokat, tehát szóval lehet, hogy csajtőröltenek veled. Nem? Lehet. Valószínű. Igazad van? Vagy tudtam, hogy ez meg fog történni. Nem tudom. Melyiket akarod? Legyen ez. Jó. Nem fogom. Igazad van. Nem engedi. I thought I could help him. I guess it is too late. Don't torture yourself. Look what you've done. I admire what you did. Who else among all these great luminaries of the modern world even raised a finger? No one. You were the only one who tried to do anything. What a waste. What are your plans now? What do you mean? For the conference. After the disappearances of both Elizabeth Adams and my mother, and now the death of Mr. Peru, I should imagine that your guests are all packing their bags. This might come as a bit of a shock to you, perhaps because it was so difficult to bring all these figures together. But I'm convinced that none of them is preparing to leave. Are you serious? They are all very experienced politicians, and though they are, of course, affected by the situation, they know full well that such an opportunity will not come again for a long, long time, if ever. They each represent their nation, and know full well that what is at stake here is far greater than the death of poor Monsieur Peru. You'll see. I am confident that they will all be ready to resume the conference. If you say so. Allow me to take my leave, please. Of course. You ought to get some rest. Oh, Louis, one more thing, please. I wanted to thank you for your support during the conference. You've made the right choice, and it gives me tremendous satisfaction to have you with me on this project. What is at stake is worth it. Now, I won't hide from you the fact that I have no idea on what miracle we could ever get anyone's votes. Trust me, Louis. We still have a few more cards to play. We'll see. Anything can happen in politics. I'll see you later. Sajnálom, nem sikerült megmenteni, nem tudom, hogy mi lett volna, ha megmentjük, lehet, hogy akkor is meghal valahogy, hát azért akarta megölni magát, mert annyira félt Mortimától szerintem, vagy nem tudom, valamitől nagyon. Vagy csak tényleg sokkal minket. Elegedett. Igen. Menjek vissza a szobámba. De lehet, hogy játszmámból meg ilyen dolgok. Lehet. This imminent critical judge.
Monsieur de Richelieu, I have no time. I was about to join Sir Gregory. Come back later. I wanted to talk to you a moment I ago. am expected. I'm sorry. We shall talk later. Oké. Kiraktak minket a gecibe. Tudom, hogy érdemes lenne bemenni helyekre. No answers. Nothing. Emily? Emily, are you there? Emily! Yes. Louis, is that you? Yes, let me in. I'm sorry, Louis. I don't feel very well. I'll see you later. Are you sure everything's all right? Are you still there? Jó. Nem akar. Emily? Emily, are you there? Emily! Yes. Louis, is that you? Yes, let me Yeah, in. sure today. I'm sorry, Louis. I don't feel very well. I'll see you later. Are you sure everything's all right? Are Annyi, you still nem there? csak ennyi lesz. Jó, jó, jó. Ez mi? Vágom. Ja. Na, engedj el. Engedj el. Nem tudok senkivel se beszélni. Van mindenki elküld a faszomba szerintem. Mi? Szóval mindenki el akar küldeni a faszba. Jó. Washington szóval, nem? Nem, ez Napóleon még. Igen. Aha. Tudok menni oda. Ez sok töltés. But you are unable to access Monsieur Perrier's room while we gather his personal effects. I already mentioned it yesterday. I don't know you or someone else. Impossible to tell with you people. Yes. Your yes is not sufficient. Tell the others. Tying up now. Remember to close my window once you've done my room. This is impossible, you know. I'm freezing. Of course. I'll see to it straight away. Good. Proceed. Yes, sir. Monsieur Bonaparte. Don't feel guilty over Monsieur Perrier. You did your best. We just lost the vote for the next conference, and we already had fewer votes than hoped. I must absolutely find a solution. No. Yes. Yes, indeed. But I believe if Lord Mortimer is still confident, it's because he still has a few cards up his sleeve. I hope so. I sincerely hope so. Unfortunately, that vote of widower you acquired is probably not going to suffice. Well, it's still more than what you've done, isn't it? I see you have a short fuse, monsieur. As someone who just started a war with Spain, if I were you, I wouldn't get on my high horse so quickly. In short, we haven't a minute to lose. I'll leave you now. Just a minute. What did Duchess Hillsborough propose last night? Nothing worth worrying about. The pretty little pudding eater found no better tactic than to threaten me. She would have been better off sliding into my bed. At least we wouldn't have wasted part of the night talking for nothing. Threatened you say? That's what I said.
I think I'm going to have to be careful with English troops crisscrossing the Mediterranean for a while. Which would let loose the wrath of the English crown on my august person. But if she thinks that would scare a Bonaparte, she is mistaken. Now, time is running short, and as I said, I'm in a hurry. I have to go now. I will see you later. Zárva. What do you want from me, dirty shit? Get on with it. I'm busy. What a tragedy, Mr. Bellew. Are you joking? That bonehead had it coming to him. How can you say that? Ever since I found out that footprints incriminating him were found next to Elizabeth's body, you can be sure that given the opportunity, I would have put a bullet in his mouth myself. As I was passing by your room, I wondered if you'd made any progress with your search for Al-Azif. Do you remember our little discussion last time, Felicia? Indeed, I do. So, please go straight to hell and stop wasting my time. I wanted to speak to you about the conference. Listen, you chose your side. You had every possible reason to make the right choice, but you preferred to commit yourself to mortal. Good luck, because it's a lost battle. The subject is closed. Anything else? Excuse me, this is the wrong room. Okay. Ajajaj. Itt nincs senki. Washingtonnal tud megbeszélni. Washington. Kíváncsiak, hogy jól játszik a játékot, hogy jó oldalakra állunk-e, vagy nem. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy mifelé akar menni, mert ugye itt több rétegű, tényleg ilyen politikáról is van szó, személyes kivel milyen kapcsolatban vagy, meg alapból ez a, amit nem nagyon néztünk utána, amit rohadtul ez a könyv, meg az anyja, meg ez a oldalizé, meg a... Érted? Igen. Itt vagyunk, izén. Kijöttünk ide. Igen, értem, hogy mit mondasz. Szóval nagyon sok rész jött szóval. Nem tudom. Ez még Washington szobája, Adams szobája. Von Wagner szobája. Igen, nagyon-nagyon sok rétű. Innen nem lehet bejutni Sajnak a szobájába? Ez baj, nem úgy néz ki, mert Csaj az mellettünk van. Nem. Ja, itt van. De ott is ki lehet jönni. Ki kéne menni. Valakinek a szobájából. A Napóleon szobájából ki lehet menni.
Próbálj meg azt. Vagy pedig Perujéból. Ja, meg... Aha. Azt kéne. Be tudsz menni Peru szobájába. Aha. Na, lehet, hogy onnan be tudnék menni Peru szobájába, meg a izé szobájába is. Szerintem. Mindjárt kiderítjük. És most végigmentünk mindenkin, akin akartunk. Ez jó el volt dugva. Itt a csaj szobája. Nem. Nem lehet kimenni. Oda nem lehet bemenni, erre meg nem. Jó ötlet van. Ja. Pedig nem úgy néz ki, mint... Az a baj, nem lehet bemenni ebbe a szobába, szerintem szándékosan. Be se enged. Gondoltak erre? Ja. Hát jó, akkor mondjuk a saját szobáimba. És ezen nincs mese. Már lassan tudom, hogy kinek hol van a szobája. Se nem, amit Perúval történt, biztos, hogy jó azért lett volna szerintem. Jó lett volna, hogyha még életben marad. Magunkban ezzel állítani. A csajt is lehet, hogy magunkban tudjuk majd. Next time, I'll listen to my mother. Not a day has gone by without something happening to me. What now? De vajon ki jött kettyintésé? Coming, Mr. President, I'm coming! Washington kettyintésé. Na, ki jött? You are at last. Yes, I just saw your mother. She was accompanied by Emily, and they both went into the Duchess's room. I tried to join them, but I was refused entry. Louis, this does not bode well. Shit. I want to avenge your sister. I must act quickly. You're right, Mr. President. Thank you. Hol mente? Szobájába. Azt mondta, hogy a Duchess room, nem? Kérdés az, hogy most már tudok-e innen bemenni, vagy... Próbáld meg. Az a pulom szobájába, próbáld meg. Nem? Vagy úgy hülyeség? Összefele megyek. Megpróbáltam. Nem, hogy időre menne. Tudod, Csak azt akarta Washington, hogy kimenjünk a szobámból. igen, ez is hallani. Most eddig senki nem látta az anyját a gyereknek, akik hirtelen Washington látta. Washington is elég érdekes. Nem? Zárva van. Viszont már ki lehet itt menni. Igazad volt. Hát ha valamelyet látsz, nem? Igen. I have to get inside Ellie's room to the... Shit!
Lock. Pick the lock. Try to force open the window. Pick the lock. Nehogy hangos legyen. 3 szoromba került. Kit érdekel? Hát lehet, hogy most már miatt látsz, hogy... Mármint érted, lehet, hogy elkezdesz feszegetni, meg ilyenek, akkor valakit elértesz, hogy hallják, vagy kijön valaki. Aha. Érted? Meg lehet, hogy látszom olyat, amit... Ja, izében nem tudok bemenni. Ezek a szabályába. Belőle? Aha. Oké. Még izé. Na, szóval így nem hallották itt a görömből, azt meg senki nem vesz észre, hogy te ott voltál. It's as if they're settled for inside. Cső! What on earth is... You... Mother? How dare you do this to me? You can talk. After everything I've done for you. You are joking, I hope, right? I gave you my life. That's enough, Emma. Now that Louis is here, you will leave Sarah alone. Cease your revenge immediately. What? If you think you're going to... Louis, help me, I beg you. I can no longer reason with her. I am Emily. Quit playing games. What? Honestly, don't be ridiculous. No, I am Emily. You are wasting your time. Louis knows very well how to tell us apart. After everything we've been through together. Yes, well... Don't you dare bring him into this. This is between you and me. I ask for nothing more, so stop taking it out on Sarah. You prissy little bitch! How dare you! Now that I've told you everything, you want to take my place, do you? You are joking, I hope. I'm the one who told you everything that's been going on while you were away. Go on then. That's what you want, isn't it? You want to kill me. Go on then, shoot! After all the trouble I've gone through to find you. Go on. What are you waiting for? Here, Louis, take this. Wait, what's going... An entire life for this. Go on, shoot! Sorry, Louis, I can't shoot her. She's my sister. That's enough, Emma. Louis, out of the way. She's dangerous. Don't trust her. What are you trying to do? Louis, out of the way. I am not Emma. Come on, Louis, tell her who the real Emily is. Wait, That's right, Louis. I'm fed up with this little game. Tell him who the real Emily is. Why do these things always happen to me? Well, Louis, come on, you know how to tell us apart, right? Yes, but I'd like to ask you a few questions to make sure there's no doubt. Rational and open. Let's see. How can I tell them apart? Wait, I've got an idea. On the night of our arrival... Nem kell jönnünk, hogy melyik az. Igen, vágom, addig oké. Első általában de mögött... miről beszél? Hát azt, aki mögötted van, vagy aki előtted van. Ja, hogy melyiket kérdezzem. Aha. Hol a csaj? Emily Hillbrook, Latin. Ja, Hillbrook Emma. Hillbrook Emily is van. Jó. Várjál. Emma immunitis a manipulálásra, azt mondja, tehát hogy nem lehet nagyon manipulálni. Emily, meg... A logikával. De a pszichológiára nyitott, nem tudom, azzal lehet beszélni. Ránézésre ugyanaz, nem? Majd menj lejjebb. Ugyanaz a két karaktermodell. Semmi különbség. Ruha, meg minden ugyanaz. Annyi, hogy a pszichológiát azt
lehet alkalmazni rajta, és immunit is a logikára, tehát itt a Ez meg a logikával. manipulálásra. Igen, de ez hogy a faszomba vélik meg. Megkezdem mögöttem lép. Vagy in front, azon van, annál van fegyver. Jó, fölött. Ja, hogy a... What is my job? Az jó, az csak ízért hogy bekísérte. Ha, de hát elmeteg elmondtak egymásnak mindent, nem? Mit adtál nekem? Aha, a kendőket tudod. Mi a kendő? A vezető arra, a kendőt. You gave me something. I wasn't feeling very well, and you gave me something. What was it? My handkerchief. And you even kept it. It was stained with your blood. You... I already told her. This is all a waste of time. One who told you. Right. Let's find something else. Ah, yes. Let's speak about my arrival at the manor. Okay. Emily behind. Okay. Ez mi? How did Mortimer welcome us? Ezt is tetszett el. You stayed with who? Ki volt már az izénél, a tűzszer, az izénél, tudod? Meg én sem beszélek. Hát szerintem először a pappal találkoztunk. Hogy fogadott minket Mortimer? Vagy who stayed with who? Who did we speak about? What did we speak about? Hát nem tudom. Jó, várj, ez mi? Difficulty questioning, ugye? De az senkire se hat. On the night of our arrival, we were warming ourselves in front of the fire. Mortimer welcomed us in a certain way. What happened exactly? Well played, Louis. Unfortunately, I'm not the one you should... Ez mi volt? Aha. Emma van mögöttem, mert most ő beszél, nem? Hogy questioning immunitásra. Aha. Question 2. Mortimer did not welcome us. It was Sir Gregory who welcomed us that night. Mortimer didn't show up until 2 days later. I know that as well. Very well. Emily Let's try something else. On the first night, I went up to bed, but I wasn't tired. I went for a little stroll. Lean behind? Előtt. Jó, akkor előtt. Vagy... Akkor előtt, jó. Oké. Nem tudom. Did we get a chance to speak? Certainly not. I was exhausted and went to bed. Don't think you're going to get away with this deception so easily. I can assure you, you're going to regret pretending to be me once Louis has exposed you. Right. I don't think I'll get very far like this. I have to find something better. Oh, I don't think I'll even wait until he's finished. Take it easy now. Are you mad, Louis? Lower your arm. I better act quickly if I don't want things to get out of hand. Come on. Okay. She's putting one over on you. Look at yourself for crying out loud. You were prepared to shoot me down. In the secret room behind the study. Talk to them about what you've been doing. Maybe they haven't spoken about it between each other yet. On the night of the disappearance of Elizabeth Adams. What about it? What do you want to know about that night? Megadtam. Jó. Hogy mentünk át a gondolom. Legyen az, Melyik? hogy jutottunk át a Gorgon, vagy azt, hogy még her talk about the object we found. Megpróbáljuk, nem tudom. Valamelyiket, amelyiket is tettük, kettő közül. We found ourselves in Mortimer's secret gallery. What relics did we find?
property deeds in Mortimer's name dating from very long ago. Is that all? You mean all those mythological charms? So there was the so-called Pandora's box that wasn't a box actually. The famous golden fleece that reeked of dead guilt. A broken sword that could have belonged to anyone. Is that enough? Yes, that's enough. You look captivated. Of course, he bought it. That's enough! I've had enough of this charade. Louis, there's only one way to tell us apart. There's just one thing I didn't tell her about in detail. Too bad for you, Emma. I didn't want it to come to this, but you leave me no choice. Ask her about you and I. You just lost, Emma. I indeed didn't tell you everything about it. Come, Louis. Speak about our intimacy. Very well. Let's talk about us. Hát akkor mögötted azért mondta, hogy a mögötted lévő kérdővel. De vágod, hogy a mögötted lévő csaj meg tudta dolgokat. Azt mondta, hogy ő meg tudta, nagyon annyik voltak ott, mindent felsorolt. Igen, de azt lehet, hogy tudja. Nem hiszem. És Spendenite-re dolgozta. De azt írja, hogy ez mi ez? Psychology. Jó, akkor tudja. Igen, várjál. Ja, ez igaz, hogyha ez hat rá, vagy nem tudom. Ezt is nem tudom eldönteni. Hát észre nem hat. Az egyikre hat, az Emily-re hat, nem? Igen. Emily-re jó, hat. a másikra nem? Hát akkor próbáljuk meg. Jó. Last night, you came to visit me, and I can't help wondering Ugye? A why. másikra Why nem? did you come to my room? Hatott rá? You must be mistaken. I did not go to your room last night. And that's where your little game ends, Emma. Because I never told you about it. So, there you can't answer. What? No! You didn't do that. De várjál, akkor ő Emma. Szerintem nem. Szerintem tegnap Emma jött el hozzánk. De várjál, az kire hatott? A pszichológia az Emmára, vagy Emily-re hatott? A pszichológia az Emily-re hatott. Mármint, hogy ő ráhat. Igen, A izére meg nem. Igen. Akkor viszont ő. Szerintem Emily, tudod, hogy miért gondolom ezt? Ne? Azért, mert nézd, itt ez a... Alapból, amikor már megjelent, hol vannak azok a szarok? Ez a Emma hízvaló, látod, ott van, hogy a manipuláció nem hat rá. Ó, és mi nem tudtuk meggyőzni azzal, hogy tudod, igen, emlékszel? igen, emlékszem. Hogy jött, és akkor mondtuk neki az egészet. egészet. És mondta, hogy nem, hogy nem mondunk igazat, de oké. Igen. Igen, szóval egyből rá. És ezt már én tudtam, hogy manipulálható, és ezt miért tudtam volna, hogyha Szerintem itt a menüben van hogy én szerintem Emma jött el hozzánk este. Jó, viszont akkor... Emily van előttünk, mögöttünk van Emma. Jó. Remember how you always used to react whenever you felt you were competing against a man? Dirt! That's enough. I've had enough of this charade. That's enough, both of you. Now I know who the real Emily is. Emily... Ő Emily. Igen. It's you, Emily. No! She is manipulating. No, Emily. Bár ezt kaptam meg. It's her, I know it. Várj. Izgatom. Aha, itt van. Ja, nem, ezt azért kaptam, mert azt hiszem, you think you identify. Azt hittem, hogy most elmondja a játék, hogy... Ja, akkor nem biztos, hogy jól tudtuk? Szerintem jól tudtuk. Despite all the trouble you've gone to put one over on me, I know it is her. That's enough now, Emma. You little slut! Don't think you are going to get away with this so easily. You are going to stop your little game right now. Never. I am Duchess's. No. Emily? I am the Duchess. But... You don't. Dear God, what have I done? See what you've done. See. Louis?
Mother! What on earth is... Go away! You must go. Everyone is going to arrive. Louis, what's going on? Duchess, is everything all right? Come on, Louis. There's nothing more you can do. But I... Leave us. Emily, what's going on? Mother, go to the crypt. I'll meet you there. I'll be waiting for you. Emily. Madam, I am coming in. It was bound to end like this, Louis. Let me stay with her. Please. Go. I'll cover you. Szerintem ő Emily. Biztos? Én úgy gondolom. Ezt tudom, melyik lehetett, ezt csak következtettük ízéből, a menüből. Nem? Hát, én azt mondom, hogy szerintem az ő volt. Mondj, várjál már, ezért hatott a pszichológia, nem a fegyveresre. És a... Igen. És a Emmára nem hat. Igen, igen. Ugye? Vagy nem, fordítva, hogy a... Na jó, hát... De rá nem hat a pszichológia, de ezért igen. Igen. De hát addig játszották az őket, hogy végül nem bírták ki. Addig játszottak, nem volt egészséges, addig játszottak egy karaktert, ami Ja. kicsit bele. Bár mondjuk Emily-től elég fura, hogy megöli ezért, nem? Testvérét csak úgy. Hát nem tudom, igen, nekem is fura. Ez hogy tényleg Emily-től ölte meg. Nem tudom. Nem tudom, mi... God, they're all here. They must have heard the gunshot. Where is Lord Morton? Can anyone hear anything? Exactly not, you've got it. What's going on? Someone heard the bang coming from the Duchess's room. She isn't answering. Gentlemen, go back to your rooms. Go back to your rooms. I shall find out from Lord Mortimer what this is all about. Thank you. Hát kurvára gondolkozom. Szerintem jól csináltuk, én azt mondom. Nem tudom, jó, meg az is azért, mert fegyver van nálam, most nem biztos, hogy ő volt Emily. Mármint úgy, vagy érted, nem biztos, hogy az, akinél nincs, az volt Emily. Mert végül is őt gyámolta a napnál, akinél nem volt fegyver. Igen. Igen. Meg ez egy elég érted, hogy most... Nem tudom. Hát remélem jól döntöttünk. Nem tudom. Én nekem... Elő, túlságosan vágták a dolgokat. A mögöttünk lévő az nagyon vágta, hogy mik voltak a teremben, a másik csaj nem vágta. Hogy mi volt a titkos teremben. Igen. Jövő ez azt mondta, hogy Emily, hogy csak annyit mondott, hogy ő a hercegnője. Nem? Igen. Nagyon jó. Devil's... Okay. Én nem tudom azt, hogy nem történt meg.
Hát én se. Mert... Mekkora kurva nagy geci az a játék, nem? Hát ez kemény, ez biztos, hogy ilyen szopójátékot még nem láttam ilyen szerűt, ami tényleg ennyire messzeveg, nem? De igen, pontosan. Engem is teljesen meglep. Nem tudok innen átmenni oda? Valahogy. Hát én sem láttam még ilyen jó nagy geci játékot, amilyen telltale-es, hogy így igen. Olyan... Mi szoktál panaszkodni, hogy jók a telltale játékok, de nem lehet tudni morális, hogy lehet tudni, igen, meg nagyon, a telltale játékok nagyon átláthatóak, hogy néha hogy vannak ilyen tök jó döntések, amiket meg lehet hozni, csak mondjuk az a baj vele, hogy mondjuk valakinek nem tetszik, tudod, simán meghozhatod, tehát az, hogy valakinek nem tetszik, az le kell szarni, és meghozhatod a jó döntéseket, tudod. Hát de itt biztos összetettem. Ez összetettek. Meg az, hogy ez nagyon-nagyon sneaky, hogy ezt ki segítenek a dolgokba, hogy úgy kell alakítani a skill rendszeredet, nem? A fasz van anyám. Louis, at last there you are. Mother, wait Come, we have to be quick. No, wait, Mother, Time is running out, Louis. First we must... No. That's enough. I won't go a step further unless you explain to me what is going on here. I'm begging you. Talk to me. You must trust me, my son. You are not ready yet. You're the one who should trust me. Tell me what's happening. You would never believe me. I came all the way here for you. Now I found you. I'm ready, Mother. If only. Louis, I have always taught you to keep your mind open and logical. I know you are going to find it hard to believe, but what I am going to reveal to you is entirely true. Many years ago, I found out that demons really do live among us. I beg your pardon? And that they can influence our thoughts. Mother, listen to yourself. I know you're exhausted, but for crying out loud, listen to what you're saying. Demons? What next? An ancient monster with a head like an octopus? What do your demons look like? Have they got horns and a pointed tail? No, these are not creatures with billy goat's legs. Forget your Christian folklore. Imagine them more as parasitic spirits. They possess their hosts and direct them from inside. Parasitic spirits? Yes, they are capable of going from one body to another as they see fit, and 2 of them are present on this island. Right, so let me guess. Az egyik az a... Mortimer és Hall. Kezek Goldroy. Mortimer és Hall. Washingtoni Palpatine. Mortimer és Hall? Szerintem Mortimer és Hall, ők a 2 nagy oldal. Godoy. De Boogeyman? Jó, hát csak szarra voltunk. Aha. Hát ő a 2 nagy oldal. Right? You felt it too? No, even if Home does look the part. But I don't know who else could do it, given that we're on the territory. Many years ago, well before you were born, I crossed paths with one of them. Since then, I've spent my life trying to find it again. When we recovered the Alizif, I was persuaded that Von Burchard was working for this demon in one way or another. But I thought he would hand the book to a middleman during this conference. That's where I made an error that could well turn out to be fatal. The one who Burchard was meant to give the book to was none other than the demon in person, Mortimer. Not to mention that Home had sent Volner to get it for him. Home and Mortimer are demons? They both seem to disagree about many things, but I'll admit I never knew exactly why. There are many of them, Louis, not just those 2. Mother, have you any proof to support any of this? Of course, but you do too. You had everything laid out in front of you. Didn't you notice anything? Hát jó, most menjek bele. Gondolj bele, hogy
Hát, hogy nagy látomásítságunk azért Jó, itt van, ez is igaz. Jó, igaz. Hát de észrevettük, mert gondolj bele az álmok, hogy miért voltunk ott. Hisz Family Tree is gyanús. Student Study, konferenció. A Family Tree, nem? I came across his family tree in his study. An only son. Since the Third Crusade. The fall of St. John of Acre, Louis. The fall of St. John of Acre. Secret Study, hogy mennyien halnak meg. Well, those property deeds across the world, all signed by the same hand, and over several centuries. I am proud of you, Louis. I found your notes, written in lemon juice. Where all eyes size you up. At one stage, I was so afraid of losing my mind that I noted everything down. Congratulations, Louis. Wait, please tell me you didn't open Pandora's box. The urn? No, I didn't. Why? Good. We'll deal with it later. I went beyond the nightmare. You understood the Masonic date. 1199. Of course, it was during that siege that the demon took possession of Sir Mortimer. They spent a whole night in conversation until the early hours of the morning. Mortimer had passed the test. He had charmed the demon, and so it chose him to be its host for centuries to come. But tell me, did you find his secret study? I did indeed. Did you see his maps of the world? He has contacts the world over. Yes, I've been developing the Golden Order across the world for many years, and I've never seen anyone with such influence. It's simply inhuman. You mean the conference? How can you explain that someone manages to bring together so many important figures without anyone knowing? And without any security or personnel. Okay. I must admit, I found it difficult to understand how and why Mortimer didn't have a place in history. On the continent, Mortimer and Holm are mere dandies who organize society balls. History forgets them with a disconcerting facility. No one speaks about them, and yet they whisper in the ears of kings and presidents. Louis, I am proud of you. You came all this way. You found me. You have surpassed me. You taught me everything I know. Right. How did it all begin? I saw him. Lehet benne valami ugyanaz az aláírás évtizedek óta, vagy évszázadok óta. Rendben, de meg a másik az, hogy persze politikai izé van, de gondolj bele, hogy kell akkor miért emelnenek a okkult izének, nem? That became unlocked, composed of 7 parts. Each one was a book in itself, set in a sort of metal armor that structured the whole thing. When all the volumes were brought together, they formed a single book. On my return to Paris, I set to studying these pages. I spent all my days and nights studying them. Oh, I can imagine you doing that. But the writing was in a language I had never seen before. Developed well before Sumerian, in my opinion. So I got the idea to form a small occult circle composed of all the major names in the occult world to see if anyone else could crack it. And you found no one. And I found someone, Louis. I found him. Or rather, he found me. He was young, charismatic. He was flamboyant. Holm? Új, akkor lehet, hogy az apja. Von Borchardt? Wait a minute, who are you talking about? Von Borchardt? No, Mortimer, of course. He was a veritable mine of knowledge. I showed him the book, and he was able to decipher a few passages. We spent several months together studying the pages. He was already old in those days, wasn't he? So you recognized him when you arrived on the island, right? No, he wasn't in that body. But I know it was him.
I swear it was him. The way he spoke, his posture, a few of his intonations, his mannerisms. Wait a minute. You were talking about 60 years ago. I've lost the thread. Yes, sorry. He helped me understand certain passages until I realized that he only translated a few parts for me. That I had aroused his interest. It was too late. How so? I mean to say he manipulated me. He used me, and in the end, he stole the book with all its secrets. Did he ever go to your place? Not once. At least I don't think so. But before disappearing, he proposed a pact between us. He proposed that I follow him and let him teach me, allow him to bring me up. Do you accept? Please don't be stupid. You don't make deals with the devil. After that, I spent my whole life looking for him. 3 years later in Berlin, I just missed him. In London, I lost 6 members of the order in a chase. In 1741, in Tunisia, I found a sect of fanatics who had crossed paths with him once. 1741 in Poland, 1749 in India. 8 years ago in Venice. We agreed never to speak about what happened in Venice, Louis. You agreed, and that was before you spoke to me about demons. Wait, the baby we delivered, you and me, that night in Venice, did he have anything to do with Lord Mortimer? The child was his son. We stole his son? Are you insane? I always thought we took him to save him. That was the case. It was precisely to save him from his father. Need I remind you the mother died during childbirth? What became of the child? Later. For the moment, that is not the key issue here. Once we found the Al-Azif in Paris, I followed von Borchart's trail here. I didn't think it would lead me straight to the demon. It was careless of me. He toyed with me for a few days, until I caught on, until I saw him as he was. But he had no intention of letting me leave. We are all his pawns, Louis, and if we don't want to spend the rest of our lives turning around in circles here, we must absolutely get off this island. All right, can we move on? Wait a minute. One last thing. Láthattam, hogy Emma Elizabeth-tel... Azt mondta Emma. Aha. I want to know what happened between you and Emily's sister. Great responsibility often brings difficult choices, Louis. That's all you need to know. Így megy az. Igen. Mother, I won't take a step further if you don't answer me. You dare blackmail me? I'm listening. All right, I used her. So there you are. Happy now? We had the Al-Azif, and I didn't think we would be able to escape with it. In order to ensure that the book did not fall into their hands, or that one of them couldn't read in us where we had hidden it. I asked Emily It's to... Emma. Yes, or rather for me, it was Emily. So I asked Emma to hide it without anyone seeing. Igen. And then I disposed of her. I am sorry for her, but she was part of the Golden Order, Louis. She knew the rules when she joined. Okay. Miért ölte meg Emmát akkor már? És azt nem értem. Hogy megvoltak nekik, meg ilyenek, aztán, de miért nem halt meg? I want to know what happened with Elizabeth Adams. Louis, we haven't time for those details. I'm sorry, Mom, but I want to know. She was one of the receptacles for these monsters. I met her parents when she was born. One of the demons got inside her. The demon used her to spy on her father, John Adams. He is one of the founding fathers and vice president of the United States, you know. Mortimer possessed her? No, I don't think it was Mortimer. Her father, John Adams, hired me to tend to her, but the evil in her was too deep. In spite of the various treatments I tried on her, I never succeeded in getting it out of her. It's not something I'm proud of, Louis, but I had to try everything.
Hú, ki ezzel? Te öltöd meg? Jó. Bár, de lehet, hogy ezért volt. Most már ketten vannak, lehet, hogy a Emma volt. Mother, did you kill her? Of course not. Don't be stupid. I had no interest in getting rid of her. Akkor ki ölted meg? Emma. Más nem lehet, nincs más nő. What did you negotiate about the Al-Azif throne? Absolutely nothing. I managed to pull the wool over his eyes until I found a way to flee. Tehát akkor nem akarta izének adni a könyvet a Wernernek. What was going on with the cannons in Tuscany? It was nothing. Since when does an order finance enemies? The cannons for that Bonaparte farm? Listen. Once in the lion's den, I did whatever I could to appear legitimate. So yes, I pretended to be interested in Mortimer's project about a young military man who was seeking funding for a foundry in Tuscany. Between you and me, if buying China would have enabled me to escape, I would have signed without hesitation. Ja, tehát akkor mindent azért csinált, hogy csak meg akart lépni. Samuel Bourgeois, you wanted to send me a letter about Godoy. I wanted you to run a check on Duke Manuel, but frankly it doesn't really matter anymore now. Godoy is just a pawn like the others. He is not the one I was looking for. On the evening of my arrival, Cardinal Piaggi came looking for me. He was determined to give you a letter. More of his lists. Louis, I think I know what's in that letter, and I beseech you to believe that it is the least of our worries. We can sort that out later. Are you going to tell me what happened to your hand? Better than that. I shall show you. Oké, hát akkor ennyi. Jó. I want to know what happened between you and Emily's sister. Great responsibility often brings difficult choices, Louis. That's all you need to know. Mother, I won't take a step further if you don't answer me. You dare blackmail me? I'm listening. All right, I used her. So there you are. Happy now? We had the Al-Azif, and I didn't think we would be able to escape with it. In order to ensure that the book did not fall into their hands, or that one of them de nem akart, hogy bárki megtalálja, mert ők ketten rejtették el. I asked Emily to... Emma. Yes, or rather for me, it was Emily. So I asked Emma to hide it without anyone seeing. And then I disposed of her. I am sorry for her, but she was part of the Golden Order. She knew the rules when she joined. Oké, de akkor hogy nem halt meg? Vagy miért volt ott? Don't know. Good. I think that's about right. We shall speak about it once we get back to France. Great actions for humanity have been decided by demons for centuries, Louis. They are playing with our destiny. We are their slaves. And it's time for it to stop. By the way, what was Mortimer's project at this conference? He wants the United States to occupy all the North American territory. France should recover Louisiana and give it to the United States. In that case, the Americans would just have to push west to chase the Spanish from the continent once and for all. And as Mortimer controls Washington, you may just as well say that it will put him at the head of a world superpower. We should do our utmost to put a stop to Mortimer's plans, but for the time being, there are more pressing matters. Are you going to tell me why we're here? There. That's why we're here. Könyv? Ja, ott a keze. Majd, hogy szerintem. Aha. Uj. Valamit tudta volna a Napóleonnal csinálni. Igen. Nem mond semmit a izéről. Nem mond semmit arról, hogy most Emma vagy Emily volt a izé. Ja.
Hát kemény, és így ennek fényében tényleg ez kisebbnek tűnik. Én hiszek a Mutterjának. Érdekes. Azért voltak el jelek, nem? Igen. Igen. Tényleg nagyon érdekes szerintem. Ja. Hát meg itt azt, hogy a valaki a felsővezetőket szállok meg. Én is hiszek neki, mert nagyon sok izé van, viszont ott van a másik fele is, hogyha logikusan gondolkozunk. Igen? Bár mondjuk eddig az anyánkkal nem volt valami nagy baj, nem? Tehát, hogy minden... Hát jó, meg levezette izéket, hogy igazság szerint van benne valami, hogy a Elizabeth is nagyon, aki meghalt, ez is nagyon félt a démonoktól, meg ilyen idők. Meg a Emma, meg a és a könyvet elrejtették, szóval van benne valami, hogy a Golden Order egy rend, aki fel akarja ezt tartani, hogy már úgy ilyet, hogy igen. számolni az emberek közül démonokkal, és hogy közben... Ugyanaz az írás. Igen. I don't think we're even capable of doing it. You're going to have to find a way to open it. Why, of course. And what's inside? Something to vanquish them? Perfect. So, how does it open? We'll need several keys. I found a note from the architect who conceived the mechanism in Mortimer's secret study. We have to first gather 6 objects before we try anything. Are your 6 objects the keys? Exactly. We have the Clemenceau cross, the nails, the Gutenberg Bible, the exegesis of Judas, an armillary sphere, and all we need to match up the dates between different calendars. Okay. Why a cross? Well, I haven't the foggiest idea. But it just so happens that's what we're going to use to activate the mechanism. I found the one Mortimer kept. It belonged to Cardinal Guibert, better known by the name of Pope Clement III. Perfect. Where is it? Unfortunately, I've lost it. When I lost my hand, I went dashing out, and it must have fallen from my pocket. Remember, Mother. I'm certain you can remember. Let me think. You were running. I was bleeding to death. You remember the pain. I thought I was going to faint. Yes, I remember. I don't think it can be far, can it? Would you have lost it outside? No, I don't think so. It must be in the area. I don't remember going up with it. Perfect. I'll search the crypt before leaving. Oké, akkor a kereszt az itt lesz. Some nails? Don't ask me. I'm not the one who made the mechanism wrong. When I arrived, there were already a few of them inserted, so I didn't have to worry about those. On the other hand, I remember seeing some in Mortimer's secret study, behind his nightmare. In a golden cup? Yes. Yes, I saw them too. Perfect. It will be easy for you to find them then. You need 3 of them. Very well. You remember what to do about the rollers. 1191 to enter, and 6466 to exit. Of course. Akkor 466. Aha. Jó, oké, tehát akkor a cross az itt lesz valahol a kriptában, a szögek azok ott lesznek Mortimernek a utcában. Anything else? Did you manage to vanquish the Medusa? To open the chimney? Yes, absolutely. So you've already come across it. It's the Bible of Judas that is exposed in the secret room behind the chimney. Why do they call it an exegesis? Because that's what it is, and not an apocryphal Bible, strictly speaking. It's the study of a text with a summary, not an actual Bible. Anyway, well done for the Gorgon. You did well. You didn't get tricked by the light bouncing back. Thanks. Do you think I can take it safely? We haven't got a choice, really. Without it, you won't be able to work out this cursive mechanism. Jó. There's one in the portrait. Mi? That's right. You still believe it's in the tower room, don't you? I don't know. There is only one way to find out, though. Right. I shall go and see. Tower room. There's one in the portrait. Yes, but it's enormous. If you don't want to have to go back and forth several times, then I suggest you get a smaller one. What did you do? I didn't think I'd need one. I started without one, and I lost my hand before I did. And you can see the results.
Ezt nem vágom. There's one in the portrait hall. Yes, but it's enormous. If Too you don't large. want to have to go back and forth several times, then I suggest you get a smaller one. What did you do then? I didn't think I'd need one. I started without one, and I lost my hand before I did need one. And you can see the results. What do you mean by the concordance of dates exactly? Don't worry about that. We already have them. They are written on the back of the message I just gave you. Okay. Jó. One last thing before you go. Be very careful. If you come across anyone, they can all potentially be spies of Mortimer or Horn. Don't ever confide in anyone because a demon can slip inside them at any moment. Wait, not all of them. Take Washington. Especially Washington. He's been conditioned by Mortimer for years. Look at them for crying out loud. How do you explain their behavior otherwise? The most influential politicians in the Western world gather together without the least protection, without a single aid to assist them, to participate in a conference during which the guests start dropping like flies. Me, Adams, Peru, Hillsborough. Look at the number of calamities that have happened over the past few days. And not one of them has asked to leave the island? Do you find that normal? You'll see. Go up to the manor to look for the keys, and I wager not one of them will speak to you about my being in Emily's room. Do you think so? Go on, you'll see. And come back with all the objects in one go. Time is against us. And remember, the code to get out of the secret office is 6646. Oké. Ne, nem találtam elég könyvet. Oké. Things across Megvan? One key found. Na, jó, a kereszt. Mi? Nem, azt mondta, hogy ne rakjuk még be szerintem. Jó, hát a többit megmondta, hogy a Mortimer irodájában betenni a kupáért, meg valahova nem tudom. Igen. Meg a Gorgóhoz a izéje. Igen, ott van. Be kell... Igen. Be kell menni izébe is, be kell menni a galériába. Ez fontos. A galéria, meg az a cucc, be kell még menni a Tower Roomba. Aha. Tohatjuk, játszhatunk? Tohatjuk, persze. Ahol menjünk először? Szerintem a galéria meg a izé jó lesz, mert ez itt van. Azt mondja, hogy hogyha nem akarok össze-vissza szaladgálni, hogy túl nagy van, valami túl nagy a galériában, és hogy valamit találjak ki, hogyha nem akarok össze-vissza szaladgálni, hát nem tudom. Vissza kell mennünk abba az szobába, én meg a Tower Room, jó az? Meg lesz. Christ crucified by Velasquez. François Premier, receiving the Rome feels his death is the fall of Phaeton, another pain that leads. Poor Phaeton, struck by lightning, a meeting between Louis XIV and Felix II. I wonder why Mortimer could couple by Rembrandt. Golden elixir. Last supper. Mi az? Semmi az örülök, hogy meghakkolom, amikor Igen? utána jó macskálva. Igen. Ez a cucc kell nekünk, de ez túl nagy. Igen, most Definitely Carmelo is fear though. I have to find one I can take with me. Otherwise I risk drawing too much attention to my comings and goings. How can I find a small one? Kéne ebből egy kisebb.
statues are in place yet. Hogy szereztek ebből egy kisebbet? Az kicsit. Jó. A pajzsosnak. Shield with the sword. Let's go. The statue is already in the right place. Csak ez nincs. Szerintem. That statue is not positioned correctly. Princess. So that's Pandora's box? An urn? Mother seems worried that I was able to learn of the Nibelungers. Even if Mortimer is several centuries old, I don't see what Ford has in this legend. Amber crystals. And given all the relics preserved here, Caesar's laurel leaf. Mortimer really is what my mother says he is. I could mean... No, that's impossible. No, not Caesar. Mi kell? Innen kell a Biblia. Ez az. So that's the exegesis of Judas. I hope Mortimer doesn't read it very often, otherwise he's going to notice that someone stole it. But that's just too bad. I need it. Okay. Right. I've got what I need. Now let's not waste any more time. Glad you're here. Bless that. He's gonna talk about her mother. Come and see what I found. There are pieces of paper in the ashes of the chimney.
Someone's been burning something here. Incredible. He doesn't seem to want to speak to me about what happened between the mother and the Hillsborough sisters. Show me one. Look, it's possible to distinguish two different writing styles. The rest of the correspondence between the mother and Emma. Someone tried to burn an exchange of messages. I'm certain there must be more. Shit. What on earth is he doing? I see. I know what it's about. Do you know who was doing the communicating in this room? Yes, but of course we must keep it to ourselves, because it is still a sensitive matter. Volner and Elizabeth had an affair. Volner hinted that he bound a waiter when they were discreet about it. I admit it is ingenious. Well, I would never have guessed. Delighted to have helped you, but I still have to find my mother. Of course. We shall see each other later in that case. Wasted enough time. The Bible. Bible story.
Na, megvan a Biblia, Zsír. megvan az izé is, a másik könyv. Ebben a szobában volt az egyik, ugye? Nem tudom, mit vettem el. Nem tudtam elvenni. Devil's Thorn. Ja. Szóval Washingtonnal beszéltem, de csak elmondtam, nem érdekelt az anyánk, meg ilyenek, csak elmondtam neki, hogy a izének, a Wernernek, meg a Elizabethnek volt titkos viszonya. Igen? Semmi, csak mert nem tudta, hogy kik voltak, akik itt voltak ebben a szobában, és üzengettek egymásnak. Ah. Jó. Igen, de azt is, mert a vizének az anyja, hogy a Washingtonnal figyelni kell, olyan Igen. manipuláló van. Igen, de nem kérdezett semmit, meg nem mondtuk el neki, ez igazat. Hát nem tudom, hogy kinek van igaza. Most ez nagyon nehéz eldönteni. Hát oké, én értem azt, hogy nekünk vannak ilyen látomásaink, meg ilyenek, de az még nem zárja ki, hogy anyánk megőrült, nem? Hát, de akkor az anyád is, meg a Emma is, meg Elizabeth is megőrült. Ja. Mármint egy nem egy ember állította ezt, az egész társaság állítja ezt. De a társaságban George Washington is benne volt. Hát, lehet, hogy neki nem szólt. Nem tudom, nekem elég gyanús az, hogy tényleg a faszomtól vannak a látomások formája. Igen. Azért ha ezt belevitték, akkor mégis összeparas realizálni. Van a ezérbe. This time it'll be a lot quicker. If I remember, the code was 1199. Told már meg akkor. Persze. Meg... Jó. Itt vannak a... Weaknesses of the human psyche by Gilham Truman. Gilham Truman. Meg a képek is érdekesek, hogy sok ilyen izé van, itt Antepokla, Rémán, Jó, tehát akkor itt vannak ilyen könyvek, vagy ilyenek, amik azt bizonyítják, amit anyánk mondott, hogy itt nagy balhé van, ezeket már megnéztük. Szerintem már elég meredek, miért ne lehetne himmet se volnyának ilyen. Én hiszek. Hogy itt nem csak arról van szó, hogy most kikapja a vízilárnál. Nem? Igen. I think. Oh, analyze the nails. I noticed they were old and rusty, but Ezek I hadn't a... noticed this izé? pieces. Could that be Amikor blood? hoztak a stigmát? Is it really the relic of the Holy Cross? I can't even believe it. Oké. Mi kell még? Ja, tarotkárosat már megnéztem. Mi kell még nekünk?
Van az a nagy ilyen gömb alakú szar az egyik helyen. Ilyen olyan, mint a Földön, mint a Trónok harcának a kezdete, tudod, az a izé. Na, olyan kell nekünk, csak kisebb. Oké. Csak nem tudom, hogy ez hol lehet. Ez itt lesz, ugye? Nem hiszem. Nem. 64, 66. Mi? Mi? Megnézzük, nem? Igen, csak miért akar így itt maradni? Nem tudom, miért akar így. Van itt, megvan minden, ami kell, és tudom, nem... Mehet így. Szerintem csak magadt ezt kutatni. Lehet. All right, come on, let's get out of here. 6466, if I remember correctly. Le is írta? Ja, annyit jó. Hát akkor ez... Ja, már nem akarja a játék, hogy meghalljunk. Tudod, hogy ott maradjunk. Senki nem fog minket kiszedni. Oké, az a cucc hol lehet? És ezt nagyon nehéz megmondani. Nézd meg lent. Itt a aulában vagy hol. Aha. Igen. Butaság. Nem, megyünk le, igazad van. Ezt kell csinálni szerintem is. Más nagyon nincs. Nem rémli. Az a baj, nem, egyetlen nem tudom felidézni, hogy valahol láttam-e olyat. Szóval valószínű, hogy ez egyik nagyobb szobában lesz szerintem. Vagy könyvtár. A gorgóban. Ahol a gorgó vizével lehet bejutni, az aranygyapjú, meg ilyenek. Nem, ott voltam. És ott nem volt. Ez ki? Ez a headset. Spanyol csávó. Oké. Vagy ott, ahol az a nagy erkély van, vagy nem ez? Igen, arra gondoltam. Megnézzük mindent. Fentről jöttünk le. Mindenki, nem borabázzák. Akarok vele beszélni. Ebben a szobában. Ott van valami földgömbszerű valami. Szintüléstelen vagy? Aha. Rubel. Nincs. Galéria. Hát akkor megyünk a dining hallba szerintem. Azt tűnik a legjobbnak. Ez szoba igen csöves ahhoz, hogy itt bármi legyen. Talán még egyszer megnézhetjük, hát eszébe jut valami. Nem? Mi? Hát ezt a nagy cuccot úgyis itt van. Nagy cuccot? Igen, ilyen, amit mondtam, hogy ilyen kell nekünk, mindjárt meglátod. Mondta is, hogy ez kell neki, csak kisebb.
És ott a szobák nem nincsen azon a szinten, ahol a szobák nem. Hát de mi Valahol mindegyik szobába menjek be? Nem. Na ilyen. Ez a cucc. It's definitely a millimeter sphere, but I have to find one that I can take with me. Otherwise I risk drawing too much attention to my comings and goings. Where can I find a smaller one? Ott fönt tényleg a Erkélynél meg lehet nézni. Ja, arra megyünk. Menj kaja. Hát nem. Nem tudom, nekem nem rémlik sehol se, hogy lett volna. Hát akkor A lehet. végén még nincs lesz a kertből. Lehet, de az is lehet, hogy valakinél lesz. Nálad nincs, az a... Nem, valami lehet valakinek a szobájából, nem tudom. Igen, és... Beszéljünk ezzel a csáóval, kérdezzük meg. God damn it, Horatio! Are you joking or what? You sell me pipe dreams about Mortimer's project, and a few hours later, one of your allies completely breaks down. Is this what Mortimer's side is all about? What am I going to do now? Come now, my Lord Duke. You know very well that at this level, things can get pretty rough. You ought to be used to it. Rest assured, Lord Mortimer has bounced back before. It's not an issue. What can I do for you? I'm dreaming. My mother was right. He's not going to tell me one word about it. To tell you the truth, I'm in search of an armillary sphere. You wouldn't know where I can find it, would you? Well. So you do have a passion for astronomy. Von Vollmer has already bored me quite enough with all of his endless stories. You ought to concentrate, Louis. Politics is an art that requires all one's attention. Refrain from spreading yourself too thin and leave stargazing to the poets. What can I say? I'm only... Ask Vollmer. I am sure he must have it among his effects. Perfect. Thank you, my Lord Duke. Leave me now. See you later. Okay. Igen. Easy offense. Jaj, nem ez az. Mi van most valami?
Érdekes, amikor mi magunk akartuk csinálni, akkor megsérültek valamilyen. Akkor nem hallgatottak utájára. Igen? Az is igaz. Na, jó helyen vagyok. Aha, ott van. An artillery suite. Perfect. That will save me some time. I only hope that he isn't going to realize it right away. Sose. Janek. Miért futél lassan? Tele van a zsebed? Nem, mindig így megy. Ezt már ott leszek. Jó. Így. Elfejtettem ezt a szobát. Odaadjuk ezeket a dolgokat, bejutunk ide, szerintem akkor végül is az epizód 3-nak, aztán azzal kisléphetnénk, szerintem nézhetnénk dolgokat mindjárt. Oké, hogy van az? Gondolom, még csak az epizód 3. Hány epizódok? 5. Így? Ez már epizód 3-nak a vége szerintem. Valószínű. Tényleg nem So, good. You've managed to gather all the keys. Yes, that's right. I have everything. What should I start with? Place the Clement III cross on the console. Then you have to put the nails on the disc of the door. Jó, akkor először a What theme keresztül. did you start with? As the fresco shows the birth of Christ, I placed one nail in Bethlehem, one in chapter 2, and one in verse 6. The iris opened a little. I thought it was normal. Behind the aperture of the iris, there is a duct in which I put my hand. I felt something like a valve at the bottom. I thought by turning it the door would open, or the iris would open completely, or something else would happen. Instead, I felt something like an axe cut off my hand. I really thought it was the end of me. What did you do then? Well, although I had made some unfortunate choices, I was lucky in that Mortimer was well stocked with drugs. I raided his supplies of medicine. What hole should I put the nails in? Well, I can't really advise you there, because I haven't exactly made the best choices myself. All I can say is that you have to insert one to choose a town, one to choose a chapter, and one to choose a verse.
Those are Roman numerals on the disc. My turn. Go ahead, impress me. I'll shut up and let you concentrate. Yeah, sure. The cycle of the moons has nothing to do with enduring. Jó, akkor be kell tenni ide a pénzt. This exegesis contains comments from Judas on the different Gospels. It only contains certain chapters and verses, and the chapters are indicated by Roman numerals. The lexicon refers to different chapters and verses from the exegesis of Judas. Chapter 1, verse 9. Jesus was baptized by John in Jordan on the 9th of Hesed, 3852. Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha. Okay. Where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Oké, hát itt ez mi? Mi van a képen? Hát az amikor megszületett, és ott van angyalok, a három királyok, még. Oké. Nem? Amikor jászoló megszületett, nem? Lehet. Van birth. Aha. Chapter 2, verse 6. Jesus was born of Mary and Joseph on the 22nd of Telltale at midnight, 3762, Hát in the village of Bethlehem, Bethlehem. 31-62, nem? Izékkel szám, város, meg mi kell még? Egy vers. Igen. Chapter 2, verse 6. Jesus was born of Mary and Joseph on the 22nd of Telltale at midnight, 3762, in the village of Bethlehem. Jó, hát akkor rakjuk bele a keresztet. Yep. Nem, ezt nézte ezen. Ki kell találni, hogy mi a téma? Hát a születés. Hát igen. Hát a születés kell, hogy legyen. Szerintem is. Mert itt nem a keresztülvezetés a téma. Nem? Hanem itt ott van a jászolban. Megkérdezem, anyám mit mondott. What theme did you start with? As the fresco shows the birth of Christ, I placed one nail in Bethlehem, one in chapter 2, and one in verse 6. The iris opened a little. I thought it was normal. Behind the aperture of the iris, there is a duct in which I put my hand. I felt something like a valve at the bottom. I thought by turning it the door would open, or the iris would open completely, or something else would happen. Instead, I felt something like an axe cut off my hand. Jó, tehát a Bethlehem, a 6-os vers, meg azt nem tudjuk. Well, although I had made some unfortunate choices, I was lucky in that Mortimer was well stocked with drugs. I raided his supplies of medicine. Jó, tehát amit mondott az anyja, abban ne rakjuk. Igen, azért akartam megkérdezni, mert nekem az jutott volna eszembe. Bört. Bört, az biztos, hogy bört.
Ezt mondta, hogy oda rakta? Jesus was Igen. born of Mary and Joseph on the Okay. 22nd of Telltale at midnight, Ide rakta, 3762, in the village of Bethlehem. Igen, ide rakta. Ez mi? Chapter 2, verse 6. And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered of a child. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Igen, And there mégis itt were in the same van country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. Ez mi volt? Ez jó lesz. Hát ez az izé volt. Mi? Vagy várj, ez nem lehet, hogy ez születés, egyáltalán nem keresztelés, nem? Mi? Ez a születés volt a baptizmus. jászol. Látod? Aha. Miracles. Jézus maga izé keresztelteni a keresztelő Szent János, és akkor a vízbe kéne, már felnőtt, és a vízbe. Chapter 2, verse 6. Hülyeséget? Nem. Igen, azt tetszik nekem, csak ez a Júdás könyvéből van, de ez ugyanaz. Tehát, hogy ugyanaz a chapter 2, 6. Látod, mert... December? Verse 6. Okay. And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered of a child. Nem tudom, ez az NRI. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. Chapter 2, verse 6. Igen, az anyja ezt rakta meg Bethlehem, chapter 2, verse 6. Azt rakta meg. Mert azt mondta, hogy ő azt hitte, hogy... Várj, akkor nézzük meg hát, hogyha a másik izét mondanak. Mi? Valami más helyet, vagy valami. Igen. Verse 6. Lehet, hogy chapter 2, verse 6 jó. While they were there, the days were accomplished that she should be delivered of a child. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. Semmit nem tudtam meg. Talán azt nem tudom, hogy mit mondok. Hát az a baj, hogy az anyás először Bethlehembe rakta. De várjál, nem mutat valami? Minek ide? Betesda. Azt van, hogy Betesda. Analyze. Looks like there are 3 types of inscriptions. Ó, Názáret, mint a názáreti Jézus, nem? Betlehem, ahol született. Betesda. Jeruzsálem. Ó, várjál. There are 3 styles of writing. I've got 3 names. There must be a link. I was surely putting one there per category. Jön a Názáretre tenni, minden názáreti. We have names of towns, Arabian numerals, and Roman numerals. Igen, az is fontos, hogy milyen számok vannak ott, meg milyenek. Igen. The fresco clearly shows the birth of Christ. Louis, I can assure you that that is not the solution to this enigma. This fresco's only purpose is to mislead. I know that now. Please, focus on another theme about Christ. I'll have to trust you. Jó, tehát akkor ez egy csapda. Ez félrevezetés. Akkor nem azt hiszem. Difficult to see what was there, but I can distinguish the letters N, R, Igen.
nothing more. Hát az volt a kereszt, amikor megfeszítették, ez volt ráírva a kereszt aljára. Ilyen ízi, meg azért koronázták meg a csúfolás a zsidók királya, és az volt a kereszten, nem? Aztán az volt ráírva a keresztre. Innen. Mindjárt megnézzük. Of course. I-E-R-I. Jesus Nazarenus Rex Idora. These initials stand for Jesus Nazareth, King of the Jews. This is the inscription which appears on the cross of the crucifixion of Jesus. Oké, tehát akkor a téma a keresztrefeszítés lesz. Szerintem lehetett, hogy tudtam. Igen. Szerintem. Yes, it's definitely a representation of the birth of Christ, but some of the details are flaked away. I can't see any other clues. One thing is for sure, this enigma deals with the life of Jesus, like my mother said. Ja, akkor próbáljuk már a keresztrefeszítést. Igen, végülis az volt ott, hogy elég. Chapter 19, verse 17. 19, Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Igen, és azért koronázták rá, mert... Verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Oké. Jeruzsálem, nem? Golgotha, vagy mi a fasz? Az Golgotha, az a hegy, ahol megfeszítették. Nem. A Golgotha, mint a hegy, ahol fölkesz, ahol keresztet feszítették, nem? Itt van. Golgotha? Igen. Szerintem. Jó. Golgotha, lehet? Kell a római számos 12, vagy 19. Még egyszer olvastam. Igen. Golgotha szerintem. Hát igen, ott feszítették keresztre, de ezt nem tudom. Chapter 19, 19. 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Igen, erre nem derül ki, hogy mi az Golgotha, vagy mi a fasz, tudod? De a másikból igen. Várjál, nézd körbe, mit vannak, mi a helyek? Tehát, hogy akkor itt. Igen, de hogy a... Golgotha van, Jeruzsálem, és közel van Jeruzsálemhez. Jordan, Abu Gos, mi a fasz. Betesda, Betlehem, Mazarati. Igen, a Golgotha, igen. 19 mellett. és 17. Jó, mert nem csak kicsit nyílt ki, mert azt mondta, hogy egy kicsit nyílt ki, ez nem jó. Ez így jónak tűnik. Igen, de neki csak egy kicsit nyílt ki, azt mondta. Well done. I haven't seen those other wheels. Try connecting the theme to see if it goes all the way. Várjál. Ez oldalon, vagy mi legyen? There must surely be a connection between the wheels. Different icons on this wheel, but it looks like some of them can't Az a be tövés connected to the koszorú. other wheels. Az a tövés koszorú, gondolom, amit az a galamb, amit ami a fehér galamb, gondolom, a Noénak a kelengeteket. Az az árvíz lesz. Let's try to come up with who I've chosen for the rest. Mother,
What do you think? As I told you, I didn't get that far. Itt attól megnézted. These icons do represent moments in the life of Christ. Az a visszatérés, látod? Aha. Az a visszatérés lesz, nem? A feltámadás, az a születése, aha, igen. az a keresztre feszítése lesz. Gondolod? Igen. Feltámadás a madárony. Nem, az a csás. As for the dark one, called the new moon, in cults, it's often associated with a conflict. Oké. Ide! Ez teológiai diplomatjával tudod játékhoz. Jó. Szerintem ahhoz ez kell nekünk. Jaj. Biztos, hogy kell. Amúgy a puzzle-ok egyetlenek. Igen. Ott valami oldalás is magyarázat. West, east, left, right, and goes through the following scales. Waxing presence, first order, waxing givers, nagyon jó. full moon, waning givers, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadow new moon. The moon shadow moves from west to east. Maradjunk az témánál? Milyen témánál? Hát, hogy mikor történt? Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. De ez az első klub, de azt nem biztos, mert Sonyi nagyon nem biztos, hogy a közepe is. Which is called in Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Ez mi? Ez... Ja. Mi forgatni, nem? Igen. Ide. The nation corresponds to the chosen king. Itt ki tudom találni. Guess the right moon. Guess the right icon. Guess the right icon? Nem, hát azt valószínűleg tudjuk, nem? Akkor guess the right moon. Ja, valamelyiket ki kéne találni, csak az, hogy csak egy ilyen geciségünk van. Oké, akkor ikonoknál... Hogy mikor milyen hold volt, szerinted? Én nem tudom. Szerintem az. De amúgy honnan látom, hogy melyik? Már nekem mondjuk ez jónak tűnik, nem? Anya, ez a születése. De honnan tudjam, hogy melyik a jó? Hol kell legyen? Most ott felül van, az jó nekem? Yeah. Ez mi? Ezt pont nem látom, mert ott a vér. Vágod, hogy így Áldisban végig egy forgós volt, és ott így, hogy végig folyik úgy, de csinál. Ja, igen, ez nem jó. Nem tudom. Íze. Hát, fogalmam sincs. Ez nem jó.
könyvben nincs semmi? Nem. Hát... Maradunk a témánál, a könyvben. Hallelet kell kitalálni, meg azt, hogy Jézusnak a életének nagy eseményeit, meg a nem tudom még mit kell, 3 vizét így egybe kell állítani valahogy. Aha. De figyelj, ha nézzük azt, hogy elméletileg, amikor Jézus született, akkor fél volt. Elméletileg. Vitathatjuk, de elméletileg akkor nem kéne, hogy nézni, hogy van ugye. Vagy hogy mikor született a fél Vérika, hogy akkor hogy áll a hold, ezt nem kéne tudni? 3, 7, 93. Nissan. Igen, meg mondják ízét is Holdára, a hold ízét is mondja, nem? Holda? Hát a születésnél, nem? Mondja. Nem tudom. Nézzét, menjünk vissza, nézzük meg ezeket a verseket, meg idéket, és hát abból ki tudjuk találni a holdállásokat, és akkor a holdállásokból meg az, hogy melyik ikon tartozik hozzá. Érted? Meg a számokat, hogy mikor volt. Érted? Értem. Nézzük meg pár izét, például a születését, a keresztülközetést, minden. Hát vannak évszámok, akkor ki tudjuk találni, meg vannak izék is szintén. Ja, csak azt nem tudom, hogy hova kell rakni, érted? Tehát, hogy én gondolom, akkor az a koszorú lesz a keresztrefeszítés. De hogy akkor az ott jó középen, vagy pedig, mert hogy nem nagyon, vagy pedig vigyem le. Azt nem tudom, szóval ott vannak izék, azok a passzusok, nem? Vagy mit vannak ott fent? Vagy melyik az időt mutatja, vagy az, hogy melyik... Fölmutatja a helyszínt, nem? Itt vannak a dátumok, nézd. Hol? Nissan 8, nem? Vagy Nissan 3? Vagy mi az? Hol? Ott. A legvégén. Kell a dátum. Igen, Nissan 3593, nem? Várj, meg kell tudni, várj, mindjárt rájövök a dátumra, jó? Jó. Ezért akartam mondani, szóval ott vannak a helyek, nem? Igen. És mondom, úgy, hogy be lehet állítani a... Na, 8-a. Itt az írsz. The Romans put a crown of thorns on his head. 8. Nissan 8. Várjál. Először megcsinálom a izét, utána mindjárt megnézzük a többit, jó? Jó. Itt. Az villanít a... Itt van. 8. Nissan 8. Látod? De ott van, mi az, hogy 3? Az mi a faszom? Mi az? Az ugye 3-as is. Láttam. Várják, fogom tekergetni. Azt mondod? Nissan 8. 6. 6 riab. 4 riab. Közben, meg ugye ezek részéket jelölik, nézd meg. Ott le van írva rendes izével, hogy mondjuk április 8, meg ilyenek, ott viszont ott ilyen Rajab, meg mit tudom én még, hogy mi alapján. Azt, itt meg az van. Szóval... Nézd csak, látod meg október, látod? Október 17, és akkor... Ramadán... Ez teljesen olyan ez is időszámítás, akkor olyan neki.
tud mondani a dátumokról. Nem erre akartam menni. This wheel contains several symbols made up of one or two figures and one letter. The highest figure does not exceed 31, and each letter corresponds to a month of the year. A for April, and M for March. Jó. And these symbols must represent a specific date. Jó. Jó. Oké, tehát akkor április, március, február, január, jó, oké. Akkor ami kell nekünk... Mondom, az meg május lesz. Igen. Április... Hát... Az a baj, hogy miért van kétszer Nissan? Ezt nem vágom. Vagy március 26, ugye? Vagy április 8. Vagy valami ilyesmi. Április 8 van. Viszont van március 26 is. Április 8, március 26. Na ezt kell kitalálni, hogy melyik az. A kettő közül valamelyik. Melyik mit akar? Van-e olyan? Mindjárt. Hogy hívják? Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of the skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and two others with him, on either side, and Jesus in the midst. Hát akkor az április 8, nem? Vagy mi? Vagy nem? Ha jól emlékszem... Mi az év? Mit mond évre? 20-szor már hallottam. Verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Szerinted? Megnézem, mikor feszítették keresztül egy Jézus, mert nem érdekel. Yeah. Az lesz az a március 26-os. M26, igen. Jó. Az lesz az. Oké. Jó. Akkor a téma szerintem a stimmel. De azért nézzük meg, hogy mit mond az ikonokról.
Nagyon viszont akarsz az egész keresztfeszítéses, meg március 26-ot oda kéne a Golgotához takarni. Igen, én is ezen gondolkozom. Ezen vagyok ki, Mert hogy... ott meg ott názálat, meg ilyenek vannak. Hát de nem középre kell, nem tudom. Szerintem a megfelelő hely, a megfelelő idő. Nem? Meg a megfelelő holdjárás. Given the difference between the number of icons and the number of tones, I think that only one path connects all the wheels with one another. Let's try to connect the theme I've chosen with the rest. Jó, tehát akkor lehet, hogy a magát... Hogyha... Igen, az lehet, hogy igazad van. Hogy azt tekerd oda. És akkor mindegyik helyén lesz elméletileg. Hát meglátjuk. A lényeg az, hogy a töviskoszul tekerd a Golgotához. Mert... Így. Aha. Hát ott van a Golgotán, nem? Hát ja, de így. Várjál, részét a 26-tól 6 M-et oda. Azt is. Azt is a izi alá, a töviskoszul alá. Nem? Lehet. Pillanat. Jeruzsálembe született. Igen, az a jó. Annyira nem stimmelnek itt ezek. De igazad lehet. Akkor azt mondod, hogy szerinted oda kell rakni. Hát... Ajzé alá. Várjál, hát látod? Várjál, csak hogy nézzem. Nem biztos, hogy ugyanaz van. De igen. És akkor valahogy a holdjárás is meg kell találni. Hát, mindjárt megnézem, mit mond arról. In occult sciences, we represent the full moon by an X. As for the dark one, called the new moon, in cults, it's often associated with something harmful. In occult sciences, we represent the full moon by an X. As for the dark one, called the new moon, in cults, it's often associated with something harmful. Analyze the moon. The new moon, az új hold, az ami a új holdat kéne megtalálni, amit a valamilyen izével, fájdalommal. Ott van a nézd. Várjál, nem tudom, itt elmondja úgyis, hogy melyik az. Szerintem. The moon cycle. Seventh Shaban, 607, first quarter. First quarter, az mit jelent? Első negyed, nem? Aha. During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states. Waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent. Az a first quarter kell nekünk. Az a new moon, ugye? Igen. During new moon, the moon is entirely in the shadow. Tehát azt kell, amikor teljesen shadowban van, és ami mellette van, az első. Jó. Waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon.
mert a téma, akkor a témát meg tudtuk találni, tehát a keresztfeszítés. Volt ez egy nyílt, és azért ott be lehet állítani, ott a keresztfeszítés, hogy mikor, és hogy a... Oké. Jó, de hova vigyem? Ovára? Nem, ami most a 8-as alatt van, oda, nem? Nem azt kell nekünk? Igen, azt kell neki. De mi az az izé? Mi az az ikon? Ami ott van. Nekem az úgy tűnik, mint egy szög, nem? What? Az ikonoknál. Jól lenne kitalálni, mi az ikon. Mother, what do you think? As I told you, I didn't get that far. Nevertheless, these icons do represent moments in the life of Christ. Valahogy nem tűnik jónak. Miért nem tudok volna? Hát nem tudom, hogy így... Hogy elméletileg mindegyiknek ott kéne lenni egy izénél, nem? Hát nem tudom, figyelj, ott... Hát de végül is nem az egésznek a témája a keresztfeszítés, nem? Igen. És hogyha ide teszed magát a keresztfeszítést, tehát azt szerintem azt tudja, hogy a tömösikoszorús az a keresztfeszítés. Ha ezt ide teszed, alá 26-os, mert akkor történt, oda maga ízlet, akkor nagyjából szerintem úgy lesz, nem? Vagy azt mondta, hogy ez... Nem, mert akkor ez meg nem stimmelne, mert látod, hogy nem betesdálva volt ízé, nem? Vagy nem tudom. Érted? Én értem. Így meg, mire megnézzük, hogyha ott van az a Golgotánál, akkor nem tudom, akkor ha... Egy valami zavar, hogy nekem egy nem egyértelmű, Mi? hogy... Mi nem egyértelmű? Na várj, hogyha mindegyiket a izé alá rakom. A cuccok alá, tudod? És hogyha a moonoknál vagyunk, akkor így kéne, hogy jó legyen. Igen? Ennyi. Igen, ezt mondtam. Elmetek, ez így jó. Gyakorlatilag mondtam. De akkor pont ebben van, itt van az, meg hogy mikor történt. Ez mi ez a háromszög? Ja. Jó. Na várjál, akkor így nézzük most át, hogy mi történik. Jó. Look at this. There are notches between each of the wheels. So, I have to link the name of the town from a theme I've chosen to an icon, then to a date, and finally, the date to the moon. Jó, csak hogy ezt középre rakjam, vagy pedig ide. Given the difference between the number of icons and the number of towns, I think that only one path connects all the wheels with one another. Let's try to connect the theme I've chosen with the rest. Ja, meg ott izénél is van valami téma, csak nem látszik pont a vértől szerintem. Jó, a mónos az szerintem mindegyiket eltaláltuk. Én úgy gondolom, igen, csak nem tudom, hogy most jó helyre raktam, vagy nem. Vagy már valahogy lehetett ilyen csalást csinálni, nem? Hogy az egyiket megtudtuk, hogy melyik a helyes. Let's see what combination corresponds to the chosen theme. Látod itt?
tudom. Hát figyelj, azt mondom, hogyha a right date-et megtalálod, az akkor fent a date-et, nem? Igen. Várjál. Figyelj, hogyha a right date-et megtalálod, akkor utána alá már be tudjuk szervezni. Neked az a bajod, hogy nem tudod merre. Mert az biztos, hogy a dátum az, vagy nem, a dátum az lesz. Ó, nem jó. Nem az kell. Right-ikon. Szerintem a right date-et tudom mindegyiket, a Moon-t is tudom szerintem, csak akkor nem tudom, hogy hova rakja. Jó, akkor az ikon legyen. To follow Paul's affection, I should select the crown of thorns. Ennyit mondott? Igen. Jó. Te is koszult mondtad. Igen, de ezt... Jó. Én ezt értem, de akkor hova kell rakni a izét? Ide rögtön a szaros alá, vagy pedig középre? Mert nincs sok értelme szerintem, hogy mindegyiket egy ilyen szarra rakjuk. Nem? Nem kéne középen lennie? Ugye megnézzük. Tehát nem úgy... Rakjuk úgy, ahogy én gondolom. Oda azt mondod, hogy a... Jeruzsálem a Jordántól, vagy a Betlehem, gondolom? Téma. Én így gondolom. Okay. Csak az a baj nekem, tehát hogy ez így egybe van, látod? Csak az a baj nekem, hogy most nem tudom, hogy... Várjál csak! Mi az? Várjál! Lehet, hogy csak nézd. Itt van a születés, látod? Igen. Hát nagyjából... Ja. Akkor itt van, látod a iző. Az mi bor? Halál és a bor. Vagy ez a halál? Hát nem a feltámadásra, nem tudom. És arra felé van. Hát talán... Maybe. Ki kéne találni, hogy az ikont hova kell rakni? Ide középre, vagy pedig nem? Sajnos nincs ötletem. Sajnos. Biztos, hogy ezt a három... There are three types of inscriptions. Look at this. There are notches between each of the wheels. So, I have to link the name of the town from a theme I've chosen to an icon, then to a date, and finally, the date to the moon. Na akkor... Ja. A városhoz kell rakni az ikont, a date-et, meg a moon. Igen. Akkor viszont úgy kell csinálni. Szerintem mert is. hogy ott van a keresztfeszítés, az a Golgotánál volt. És mi az a madár? Ezt nem tudom. Maybe a feltámadás, nem tudom. Oké. Szerintem maybe ezt csinálom. Itt jó, majd kiderül. Nem biztos. Jó, csináltak, ott van az. Ott a 26-os van. Meg a izé. Ja, de például... Most például ott van a születése. Ez gondolom a pója, nem? De ez nem ott van. Nem? Ahol kéne, hogy legyen. De lehet, hogy a lényeg az a tematika, az, ami... Lehet, hogy... Bármint tettem. Itt a... Betlehembe született, nem? Aztán. Mi, hogyha oda rakjuk Igen? ha izét. Az baj, hogy akkor meg ott van a Betesbe, nem? Igen.
hogy nem, ezt nem tudod 100%-osan sorrendbe rakni. Ja. Itt szerintem meg kell találnod a témát, és azt kell sorrendbe rakni. Érted? És mivel Tehát már akkor megtaláltuk a szöget, se az összeset tudtad berakni, nem? Mármint, hogy ez... Igen. Szóval szerintem a lényeg az, hogy a keresztfeszítés volt a téma, nem? Hát és figyelj. az alapján kell betalálni a keresztfeszítés idejét, helyét és a holdat. Szerintem jól megcsináltuk, egyben nem vagyok biztos, hogy jó helyen van. Én nem tudom, szerintem, bár most minden oké és minden jó helyen van. Berakhatom a kezem? Rakd be, de jó helyen van a dátum, a hold van minden, nem mozdult el. No. Visszaraktam. Igen. Good luck. Kenyó. Tehát mi is úgy járunk, mint... Lehet. Mert az anyja is meghúzta, de neki nem volt teljesen kinyitva. Tudom. Nem tudom, mentés volt. Mentés. Előtte mentettük, hogy visszatérünk. Csiki nem. Akkor mi legyen teljesen, vagy visszatöltsünk? Visszatöltő nem hiszem, hogy tudjuk. Jó, hát figyelj, nem tudom, Csiki nem utoljunk, vagy nem. Nézzük meg a izét? Mi? Hát, hogy jól csináltuk-e? Ja, mindenképpen, mert lehet, hogy sztoriban nagyon bele nyomulna izé. Azt, hogy fél karunk van? Hát, ja. Hát lebuknánk, hogy itt voltunk, nem? Persze. És ha rájöttünk a dolgokra, csak nem tudom, hogy helyesen. Ha nem helyesen, akkor nyilván. Sikerült. Jól csináltad? Szerintem van. A kereszt meg a izé az jó, de a hold az nem. Mármint a korona meg az jó? Azokkal, hogy látom, jó helyen vannak. Hogyha ez ennek lehet hinni. És ezt mutatja. Ilyen, hogy nem. Ez meg kell volna. Kurva nyernek. Fura. Én nem fél oldat mondtam volna. Én sem, de nem azt mondja, hogy amikor az a kis izéje belül, nem? Igen. Igen. Tehát azt mondja, hogy így a jó. Így? Igen. Hát... Sorra sok az összes ezt mutatja? Vagy csak szokott? Nem az összes mutatja ezt. Van, aki lehet elbaszta. Igen, szokott mutatni. Ez van? Ezt mutatja, de nem értem, hogy a holdat, ez még... Igen, mert nem fura, mert mintha azt mondtam volna, hogy ilyen negyed Igen. Jó, de hát figyelj. Hát jó, figyelj, elbasztuk volna. Tehát most jobb inkább. Good luck. Ekkora buzi, good luck. Na? I never doubted you, my son. De jó, majdnem szoktuk. Ja, azt majdnem szoktuk, igen. Aztán nagyon szoktuk. Nem sokkal, csak nagyon, de rosszul magyarázza. Azt mondta, hogy izé. Igen. Az igen.
Ez egy sikeres történet volt. Nem igen. Elvesztettük volna a kezünket. Ja. Szerintem. Bassza vagy. Igen, mert amúgy jól csináltuk, csak baszki. Jól csináltuk, csak a Holdot nem hülyén írta le, mert azt mondta, hogy miután, hogy ez csak jó, mondjuk ez is egynegyed, tehát a fele is, nem? Nem amikor tudom. így ízni, akkor az egy ízője, vagy nem tudom. Mindegy, Nem én azt tudom. hittem, hogy amikor már ilyen... Hát de azt magyarázta, hogy egyből oldalra, amikor Igen, csak egy kicsit. Egy darabja nincs meg a Holdnak, egy kicsit. Igen. Jó van. Ez már kész. Következőben csak 3 fejezet lesz, de utána meg jó sok. Ezért jó. Én is örülök, hogy nem Nem vágtuk le érzed, hogy csak kezünket. tényleg rosszul lehet értelmezni. Igen? Szóval... Ja, nem. Még nem is tudok izét csinálni. Olvasást, mert nem tudok semmi könyvet. Na mindegy. Szóval...